uraim! Egyenesen a budapesti stúdióból, a Rádió 1 összes frekvenciáján élőben az ország kedvenc családja, Balázsék! Viki, Laci, Anna, Júli, Sülike, Rákóczi Feri és Balázs! Hú, micsoda család! Indul az utánozhatatlan, az egyetlen, az igazi reggeli műsor! Reggeli műsor! Balázsék! 6 óra után 15 percen itt vagyunk. Jó reggelt kívánunk mindenkinek. Hello, drága hallgatók, egy új hétfő, egy kiborult kávé, gyerekek, én így indítom. Csak a szokásos. Csak a szokásos. Jó reggelt, Feri, hello, jó reggelt, Eszter, ciao. Jó reggelt. Jó reggelt kívánok mindenkinek. Gyerekek, tényleg itt van, tényleg bejött. Ez egy nem egy napig tartott, tényleg itt van. Azt hittük, hogy kiírtunk pénteken pedig, de mégsem. Sűrű volt a péntek, Én még mindig nem értem, mi történik. Nagyon durva. Másrészt meg hát elég sűrű volt a hétvége, szerintem. Engem ugye péntek beiktattak, Katit szombaton kiiktatták. Igen. Be is kiiktatós hétvégénk volt ez a három nap, ha úgy nézzük, igen. Izgultam. Bejelentős, lemondós, igen. Felmondós, elindulós, befejezős. Milyen napra esett a kínai horoszkóp szerint a péntek, illetve a szombat? Lejtmenet gyerekek, itt azért nagyon súlyos dolgok történtek. Na, de hogy telt a hétvégét, milyen volt így a péntek után, mennyire tudtál egy kicsit nyugodt lenni, lepihenni, megnyugodni? Nagyon azért sűrű volt a péntek. Volt, rengeteg cikket írtak rólam, és általánosabban kijelentettem, hogy 95%-ában nem kérdeztek meg róla, úgyhogy sokat megtudtam magamról, ami hát eddig nem volt igaz, de most megpróbál belefeküdni. Ezt például jobban megszokod, ez így lesz, igen, most már. Igen, a Telexen megírtam, hogy költő vagyok, ami egy kicsit nehézség, mert még egy jambusa sikerült soha összehoznom, de majd most ezt megpróbálom hozni. Illetve hát azt is, hogy imádják az altesti humort, amit hát ugye eddig nem csináltam, de most akkor fogok. Én erre rá akartam írni, hogy ezt miért nem mondtad, vagy hangsúlyoztad jobban, hogy imádja az altesti humort, és mondom, végre valaki, akivel igazán mélyen el tudok merülni, mert hogy itt mindenki szereti, de hogy senki nincs benne csillogó szemmel, hogy szerintem... na akkor. És mondom, ezt én is olvastam rólad, mondom, ezt nem mondtad, basszus. De, hát ez tök jó. Tehát abszolút kerültem ezt, és rájött ez, hogy nem a munkásságom alapján írták meg, hanem a keresési előzményeimet nézték át. És hogy rákezdtem a legjobb fingós viccek, hasonlóan erre lehet is. Igen, de szóval nagyon-nagyon jó volt. Igazából soha senki nem kérdeznek, hogy ezekből mi az igaz, úgyhogy lehet, hogy egyszer szerkeztek egy Wikipédia oldalt magamnak. Jó, hát egyszer csinálj egyet. Mert én mondom, én ennek úgy örültem, tudta, ez kise derült pénteken, itt egy asszert. Valami témával rögtön. Igen, mondom, azonnal beszéljünk a Monteverestről, ezentúl le kell hozni a saját kakiukat, hát mondom, ebbe akkor végre lubickolunk akkor egy egyetemben. Én arra gondoltam, hogy akkor meghúzhatnánk egymás ujját most. Hány óra van? Várjál, idehajtom a mikrofont, most. Azonnal benne vagyok. Egy körhúzás. Most van erre, van, hát nem kevés féle. Most már értem, úgyis ezek nagyon változatosak. Figyelj, és a legnagyobb. Hogy a jingle-be ezt elpukizza. Úristen, de az az úr, hogy láttam a Balázs arcát, közben rendesen olyan, mint aki a jó Istent látta meg magával. Hát ez a lány, ez ilyet tud, és nekem ezt cíkbe kell elolvasnom szombaton, vagy vasárnap a Telexen. Katika hírei mellett, hogy itten kérem, igen, szépen itt hát, a szállít. Az altesti humort is bírja a lány, szereti, ráadásul lubickol benne. Hát vágyom rá, és nagy dózisban fogyasztom ezek szerint, úgyhogy hát jó, ezt tudni, igen, időben, mindegy. Hát. Herekek, mikor mondott le Novák Katalin? Mi volt? Szombaton. Közben. Neked az előadás. Meg akartad trókodni, mi? Nem, az volt, hogy ott még gondolkodtunk a fiúkkal, mert a hatházi volt 60 éves szombaton, és hogy most még az előadás előtt le fog mondani, hogy már bele lehet szülni, vagy nem, de aztán szünetben mondott le, úgyhogy... Igen, és csütörtökön, hogy pénteken már mondtam adásba, az egyetlen kiút. Tehát, hogy ebből nagyon nincs hova hátrálni, ha lemond. Tehát, hogy ez hát, teljesen egyértelmű. Igen, azért még lenne hova előre inkább, ugye? Már hogy érted? Tudnám cifrázni, hát, de nagyon korán van még ehhez, igen, hogy belevágni. Hova előre? Már mit előre? Hát hova előre? Hogy például okokat megtudni arról, hogy miért született meg ez a döntés, hogyan született meg, hogy állítólag ugye Varga Judit csak tovább dobta, most egy harmadik személy is fölmerült, Balogh úr neve, hogy elég erős tehát, hogy itt azért szerintem még lehetne ezt lebegtetni, nem? Igen, lehetne fújni ventilátorral. A válaszok nincsenek meg. Nincsenek, tehát a válaszsal meg, azzal továbbra is tartozik nekünk mindenki, hogy hogyan. Mert oké, igazából... hogy lemond, meg elviszi a balhét, meg a Novák is, meg ugye a Varga is, oké, de hogy az okot továbbra sem tudjuk. Azért ez nem jó.
Meg az az izgalmas ebben, hogy onnantól kezdve, hogy valaki, tehát felmerül neveddel kapcsolatban ez a szó, ami nem a pedagógia, ugye, a másik, akkor onnantól kezdve igazából mit tudsz kezdeni magaddal? Már egy másik államban, ami nem Magyarország, mondjuk onnantól kezdve véged van. Tehát, hogy egyszer leírják egy mondatba a pedofiliával a nevedet, és akkor cső, ennyi volt. Hogy ez azért szerintem ezt átültethetjük, ezt ide is, ezt a tolerancia küszöböt tulajdonképpen. Igen. Nem, így nem volt más megoldás, tehát ez valóban azt hiszem, hogy a lemondás, ez egy hosszú haláltusa lett volna, ha ez nem lép meg. Szóval, hogy ez a leggyorsabb kármentés, profi kármentés egyébként, szóval politikailag, ha megnézed, azért ez nagyon, nagyon professzionálisan működik a gépezet, de ugyanakkor nekünk meg nyilván közben meg nagyon sok dolog hiányzik, leginkább a miért, meg a hogyan. Szóval, hogy persze mindenféle találgatásokat olvas az ember, hogy kikinek az ismerőse, meg az erdélyi szálak, meg ahogy meg, de nem tudod, valójában nincs választ. Tehát az, hogy lemondott, oké, megszűnt a balhé, nem? Kihúzták a gyökeret, de választ továbbra sincsen, hogy kaphatott egy ilyen. Nem szűnt meg a balhé. Ez olyan, hogy ez most így elkezdődött egy ilyen rezgés, és akkor szerintem aki e körül, az ügy körül tevékenykedett, az ki kell, hogy essen a kaptárból, nem? Tehát, hogy hát figyelj, hogyha így végig gondolod az elmúlt évek ilyen kaptár kiesését, akkor azért voltak, akik maradtak. Nagyon sok ilyen volt, és szerintem azzal most ők azt gondolják, hogy megtettek mindent, amit meg kell tenni, hogy a köztársasági elnök asszony fölmondott ebben a sztoriban. Itt a vége. Fölmondott. A felmondását. Azt mondta, hogy elég volt. 30 napra rá elfogadták a felmondását. Mondjuk engem az is érdekel, hogy innentől mi újság, akkor jöhetnek a főzős műsorok, vagy mi fog történni? Ez egy nagyon jó kérdés, igen. Innentől kezdve valójában semmi. Szerintem civil szféra. Tehát, hogy a közélet az úgy önmagában, az, ahogy a Varga is mondta, hogy ő kivonul a közéletből, nem nagyon tudom elképzelni. A civil szférában nyilván nem tudom, jogászként, vagy nem tudom neki milyen, egyébként a Nováknak nem tudom, mi a végzettsége. Jogász végzettsége van a Nováknak. Ott a hegedű, még mindig. Hegedű? Ugye, igen, hát nem követtétek? Nincs meg. Abszolút, ő még azt mondom, hogy a mágával is játszott. Hát persze. Abszolút. Ne, nem nagyon követtem azért a magyar politikusok előéletét, meg mondom, őszintén néha mozizom, moziba járok, gyerekekkel szavunázok. Jó, néha ott vagyok tusványoson, de egyébként érted, köcsére nagyon szívesen lemegyek, ha hívnak, de egyébként nem tudtam, a hegedűs vonalat nem tudtam. Viszont nagyon nehéz nem összekötni az eseményeket. Nem vagyok ilyen összeesküvés elmélet hívő, de most, hogy kiderült, hogy nagy rajongó táboron van, és keresünk egy köztársasági elnököt, hát? Na? 35 elmúltál? 35 elmúltam. Diplomás, 35 elmúlt. 40 éves a tapasztalatom. Gyereke van? Magyar állampolgárságon Mindenem van. Mindenem van. Azt szeretném kérni mindenkitől, hogy aki ismer képviselőket, hogy a telefonszámát dobja át Viberen, és akkor innentől intézem magamat, jó? Majd mondom, hogy mit kell megszavazni. Mennyit kell? 40-et kell magad mellé állítani? 40 darabot. 40 darab. Szerintem az Az mese. Menni fog, síksok, 10-re meg vagyunk. Alapból lakik itt, vagy 10 itt a környéken, ahogy látom, ott, ahogy figyelnek az ablakból, hogy nyilogatnak a kis szemek. De igen, szerintem ezt meg tudnánk csinálni. Amúgy nektek úgyis nagy a hallgatói táborotok, nem? Hát nincs olyan kampánybögre ajándékotok, amit betegyek ebben a projektben. Válasszátok meg ezt? Nekünk ő a jelöltünk. Igen, hát anya is, igen, gyereke is van, minden kritériumnak megfelel. Hadd szóljon. A többi egy gyerekét nem szeretem, a sajátomat. De az ez már most, ez most különösen fontos, hogy mások gyerekét beszeres ebben az ügyben. Kifejezetten kiemelni való, hogy nem szeret. Itt a Partizán interjút írjátok sokan, én még nem láttam, megmondom őszintén. Ujjás Marcikát nem nagyon nézem, de valamikor. Csak jársz hozzá. Egyszer voltam, az előbb beszélgetés. Nem láttam még a Partizán interjút, aztán azért ott sok minden kiderül. Én nem nagyon néztem. Jaj, a Magyar Uras? A Magyar Uras Partizán interjút, majd valamikor a kocsiba elindítom, és akkor meghalom, igen. Na jó van, gyerekek, egyébként kinek milyen volt a hétvégéje? Láttam, motorosztál egy kicsit. Volt egy óriási motorozás. Az jó. Hát beröppentetted a... Muszáj volt. Úgy szeretek mindenkit, aki ilyenkor megírja, hogy mert mi mind teljesen hülyék vagyunk, és meg fogunk halni. Igen. A 10 fokba, 15 fokba a szikrázó napsütésben tényleg őrült veszélyes. Ugye? Én is ezt gondolom, mert mindenki azt gondolja, hogy amikor te motorra ülsz, akkor lapon döntöd, érted, leér a lábtartód, és mint egy mint nem tudom kicsoda, egy ilyen nagyon komoly versenyző úgy megyünk, hogy képzeljétek el, vannak olyan motorosok, akik normálisan mennek. Tehát nem 180-nal, és nem fektetik. De sokszor nem rajtatok múlik ez amúgy. Szerintem inkább az is van a motorozása kapcsolatban, nincs meg a kultúránk hozzá. Tehát, hogy meglátják a motorost, az nem is egy autó, na majd belő. Lőzöm, és te tudod, kivel vagy? Nekem ugye a bátyám meghalt motorbalesetben. Komolyan? Szelcsillant a szemed. Igen, tényleg. De nem tudtam. Úgyhogy én ezt egy kicsit már kimaxoltam ezt a témát, és én úgy vagyok ezzel, hogy nagyon kevesen öregszenek meg a motorom, őszintén. Akik öregek a motoron, általában öregen kezdenek motorozni. Nyilván vannak kivételek, nem azért. Nem a maga a motorozása veszélyes, hanem az utaknak a minősége. Ez tök oké. Rengeteg minden. Erről tudunk hosszan beszélni, és tök
igen. Tökre igazad van ebben az autósok nem vigyáz, autósok sem vigyáznak a motorosokra, meg hát igen, maga a motor is olyan, ebben hogy... a sztoriban nem ez igen. a féltés, tudod? Aha, tehát, aha. hogy ezt tudjuk, hanem az, hogy te kimersz ilyenkor februárban, amikor 20 fok van, kimersz menni egy körre. Érted? Tehát az, amit te elmondasz, azt már nagyon sokszor megkaptam én is, és tökre igazad van, hogy ez egy nagyon-nagyon veszélyes dolog, hogy az ember motorra ül, a sok hülye miatt, meg minden miatt. Tök oké, okay. De itt most nem ez a féltés volt, hanem az, hogy mer hideg az aszfalt, és el fogtok esni. Tudom? Jaj, hát nem kell az hideg aszfalt, hogy elessek nekem elég egy másfél üveg pálinka. Nem, de hogy igen, ezt a, értem, meg amúgy én értem az egésznek a, az élvezeti értékét, meg ilyesmi, meg nem akarom azt mondani, hogy mindenki rettegje végig az életét, csak szerintem azért ez egy nagy rizikó. Tehát azt, a motorozás az egy nagy rizikó, ezt nem lehet tőle elvitatni, és hát ezt is szeretik benne a legtöbben, akik motoroznak, hogy hogy ebben van adrenalin, és hát nyilván az adrenalin soha nem befőtt főzés közben jön meg. Ott tehát... is azért, hogy azért... rendesen sikerül-e dunsztolni, azért az is egy fontos igen. dolog. Igen, csak úgy, amit a Feri mond, az az, hogy itt nem a valódi féltés, hogy veszélyes, hanem az okoskodás, hogy tudod, na minek ülsz, minek si sose ült motoron, sose értett hozzá, nem is foglalkozik vele, de amikor meglátja, hogy március vagy februárban 15 fokban szikrát, hogy motorozol, akkor nagyon megokosodik, és nagyon fél, de nem fél, csak megint bele akar van be pofázni, ami az egyre semmi közekettől leszarja, hogy veled mi van, csak jó okosnak így akar tűnni, nem? Ez mindenre így van. Persze. Igaz, igen, persze. Igen, ezt én is érzem. Úgy, ez a rész szuper volt, aztán kérlek szépen a klasszikus és szokásos éves iskolai bálban voltunk. Ez volt egy jelmezes? Nem, most nincs jelmezes, nem nincs jel, ez egy alapítványi bál. Nagyon köszönöm, hogy szombaton ennyien elkapcsoltak rólunk, amikor kihirdettük Alekoszt, mert a bál ezzel telt, hogy elmagyaráztam mindenkinek, hogy nincs az Alekosz. Nincs. Igen. Mert még a mai napig is vannak sem. Olyanok gyerekek, aki ezt komolyan, hát meg is komolyan vett. Egy picit igen, de én de tudod, ilyen jó szó... Nem, de vannak olyanok is. Egyrészt, mert próbáltam egy kicsit ilyen jószolgálati nagyköveted lenni. Hogy de... Pólót kellett már csináltatni, de választottál. Eszter van, nem Alek. Egy ilyet. De mondom, az lett van az igaz, hogyha Alekosz így a zsebemből pattan elő, vagy valami hasonló. Vagy pedig most bejött volna reggel, ugye, hétfőn, hogy akkor mégis... Viszont te voltál a tréfa. Hogy te volt, az mekkora dupla csavar lett volna. Te voltál a tréfa, és az Alek az igazi, és ma már ő üli. Nem egyeztetünk, ezt szerintem márciusig tudtuk volna csinálni, amúgy ebben volt még. De az úrai nem kapcsoltak vissza, tehát hogy annyira nagy a felháborodás, hogy elkapcsolnak, és szombaton a bálba két unikum után a fejedre olvasták, hogy na, azt gondoltam azért, hogy nem az Alek. Tehát azért viszonylag sok minden szólt. Igen, sok minden szólt az elmúlt pár órában, vagy pár hétben az Eszterről. Ilyen az ország, gyerekek, meg ilyen az ilyen embereknek csinálunk műsorban. Vidék, az már Velence, az már vidék, az már. Az internet kevés van nálunk, nem tudtuk olvasni a híreket, úgyhogy csak a rádióadást de... hallottuk. Igen. Csak az nem derült ki, hogy Balázs mit csinált a hétvégén. Nagy kérlek csend. Szépen, én nagyon, nekem nagyon sűrű hétvégén volt. Szombaton elvittem a gyerekeket egy ilyen sauna felöntés, hidegvizes, zavarom be őket a 14 fokba, ben vagy, nem jössz ki, nemecsek, füvészkert, háromszor megfürdöttem őket. Ez egy másik fajta gyermekbántalmazás. Ez egy másik fajta gyermekabúzus. Utána elmentem egyet bringázni, én is elővettem a bringámat. Én nagy erdőben tekerő vagyok, ezt nem biztos, hogy tudod, Eszter. Erdőbe tekerek, elektromos meghajtással, ugyan, de egy 35 kilométer. Nagyon izgultam, mi lesz a másik fele mondatnak újra. Erdőbe tekerek egy nagyon csorított, és aztán elpüfékelem. Egy jó kilátás mellett. Nem, tekertem egy nagyot, péntek este a barátaimat hívtam el egy nagyon szép helyre vacsorázni. Vasárnap meg ilyen otthoni teendők voltak, a gyereket átvittem egy barátjához, este visszahoztam, közben elmentem edzeni. Szóval ilyen halálbanális dolgok egyébként. De te az ne a fajta szülő ilyen vagy? Helikoptereztem egyet, vadászaton voltam, és nem tudom. Azt tehát... én csináltam. Már mondtam, hogy ez az enyém volt a hétvégén. A széges helikopter. Hogy azt akartam kérdezni, hogy te olyan szülő vagy, aki amikor elviszi a gyerekét a másik gyerekhez, akkor betámaszt így az ajtófélfához, hogy beszélgessen kicsit a többi szülővel. Bemegyek, és a kakukban mondom, hogy vigyázzol magadra, ha bármi van, fölhívsz, és mire látom, hogy az anyuka jön ki, addig... Ott a telefonálat bármi, hogy nem. Feladtad? Nem, nagyon cuki a haverjának az anyukája, ráadásul egymás mellett van a két nyaraló, tehát hogy együtt is nyaralunk, de én nagyon antiszoc vagyok. De én ezt úgy vállalom is, tehát oda megyek, szia, itt a gyerek, hozd a gyereket, de ha hozzánk jön, akkor sincs az, hogy gyere be, és akkor már töltöm a pálinkát, és akkor három perc múlva már totolottó eredményeket csinálok. Nem, ez a gyerekekről szól, ők akarnak bandázni, nem akarok jóba lenni, te se akar jóba lenni, nem rólunk szól, nem mi haverkodunk, a gyerekeink haverkodnak. Aztán persze ebbe tökre benne vagy valamelyik szülő szimpi, vagy dumász a szülői, vagy voltam, akivel együtt fociztam utána, tehát ez nem zárja ki, de ez az erőltetettel legyünk jóba, na ez nekem nincs, mert én meghalok az ilyen mesterkél dolgoktól. Ha van kémia, akkor röhögjünk együtt, menj, csináljunk valamit, de ha nincs, akkor ne játsszuk el, azért már gyerekeink jobban vannak, hogy hú, érted? Vagy működik, vagy nem. Erőltetni nem erőltetem. Ott megállsz, gyereket beadod, köszi szépen, ott a kocsit. Hátra kész a gyerek, gyere érted, csokkolak. Nem vagyok ilyen. Ennek a faterom volt a legnagyobb mestere, aki
azt csinálta, hogy leült a nappaliban, nézett mogorvába belé, és tudod, hogy körülötte néha keringtek gyerekek, meg ilyenek, de egy szemkontaktus sem vette fel, hogy nehogy azt így érjen. Igen, hogy ő megszerette őket. Igen, igen, meg megközelíthető, tudod. Igen. És óriási. De én imádom, ha jönnek át a Noel haverjai, imádom, ha Beninél ott vannak, imádom, ha Beni megy, mert 15 és leválik és bandezik. Tehát én nagyon szeretem, hozom, viszem, a gyerekekkel együtt viszem, tehát valamikor 3-4 gyerek ül velünk, és akkor ide dobom ki, őt edzésre viszem, valamikor a Beni haverját én kapom föl, és viszem el edzésre, vagy hazadobom, tök szívesen csinálom, tehát ezeket imádom. Tehát ha Balázs kisgyerekkel látjátok a kocsijában, nem az övé. Nem, azt. Nem vagyok Kaleta Gábor, semmiképpen. Bence nevem, fedő nevem, nem Kaleta. Ezek a gyerekeim, és az ő barátaik, semmi roccat nem akarok. Igen, Bozsik programra járok például a szombaton. Ez a Bozsik program. Majd elmondom. Na, ezt se tudod, hogy fogod. A sífutós? Igen, Bozsik úr, a régi híres magyar sífutó, az ő neve alatt megy ez a sífutó verseny. Érteni fogod, szeretni fogod, hogy ilyen Bozsik, mindjárt elmesélem. Valaki olyan értem. Köszönöm szépen. Jövünk mindjárt, gyerekek. 7:30 helyett 7:30 lehet jelentkezni játékra. Senki sehova, írjatok a játszanátok. Mi pedig itt vagyunk mindjárt a hírek után. Balázsék! Minden hétköznap reggel 6-tól 10-ig a Rádió 1-en. A Rádió 1-en. 3-4-7 lesz pontosan, 3 perc múlva jó reggelt kívánunk mindenkinek, itt vagyunk. Hajónaplóba kérem felviselni, kedszert a BL, csütörtök Európa és Konferencia Liga, téteket megtenni, úgyhogy fogadunk. Ez egy fontos kérdés, anyagilag beszállsz az ilyen fogadásokba, a fekete férigennembe, játékba, a vesztes fizet, mondjuk a téteket, mondjuk az összegeket, itt komoly, komoly fogadások mennek, de ki lehet ebből hátrálni? Bármi van, 1500, én ezt érzem, hogy bármi 1500. Hát figyelj, 10-es az alap. Itt az van, hogy aki tudok vesz... szeretni nagyon a szerencsejátékot, én érzem, hogy tudnék függni a szerencsejátéktól. Akkor ne vagy a mi emberünk. Igen. Az van a fekete férigennemben, hogy teszünk téteket, és a tétek arról szólnak, hogy a hónap végén van egy valaki, aki megnyeri, aki az adott hónapban a legtöbbet nyerte. De ugye hát te nem leszel mindig, tehát neked lehet, hogy duplán számoljuk. Haver, tök mindegy. Ja, de százalékban vagy. Mindegy, mennyit játszol, ez igaz. Ha csak egy héten egyszer jössz. Jó. Már akkor is beszállt a játékban, mert százalékra megy. Mi szokott lenni a tét? Első fiú gyerek? Vagy valami? Nem, guba. Lóvé. Okay. Della. Jó. A második 15-öt fizet az elsőnek, a harmadik 25-öt fizet az elsőnek. Minden hónapban valaki nyert, de lehet, hogy két hónapig nyersz, aztán meg visszafizeted azt, ha vesztesz. Ha két vesztes van, és a hónap végén megnézzük, hogy ezt a hónapot az eszer nyerte, akkor tőlem kapsz, ha én vagyok a másik 25-öt, 15-öt, tehát 40 guba. 40 guba nyersz. Más megvilágításba helyezi a bértárgyalást, ami megelőzte ezt a nyerés lehetőség. A focikhoz teljesen hülyék vagyunk, full hülyék vagyunk, de egyáltalán nem értünk hozzá, de minden ilyen BL, meg nem tudom, bemondunk egy gólszámot, mint a Manchester United, nem tudom, Liverpool, 25. 3 gól. És aki, aki betalálja, hogy 3 gól, az másnap megkapja a gubát. De csak egy gólszámot kell mondanod. 43, igen. Végre valaki, aki alulmúl majd titeket ebben a játékban. Nem tudsz. Full hülyék vagyunk. Full hülyék vagyunk a focihoz, de ezt be is vállaljuk. Jó. Viszont ha kedden BL meccs, mindjárt megnézem, milyen, mit Arsenal, nem tudom, City, nyilván nem ez a BL meccs, akkor meg mondjuk, akkor hogy Feri szerint két gól lesz a meccsen, te azt mondtad, hogy 4 gól lesz, meg azt mondtad, ez egy döntetlen, ez de egy csak egy-egy. Az őszgólt kell megmondani. Csak az őszgólszámot. Nem, gólszámot. Tök blőd az egész. 97. Igen, 103, mondom a gólszám. Jó, akkor 116, Eszter. Nekem ez minden pénzt megér, ez a szórakozási lehetőség, és hadd szóljon. Igen. Fogtok-e beszélni a Putyin interjúról? Beszélünk majd a Putyin interjúról is. Igen, felhívunk egy szakértőt, akivel átvesszük a Putyin interjú. Gyerekek, annyi minden történik és történt, hogy nem is tudom, hogy lejtmenet nap, sikernap. Melyik volt a lejtmenet, szombat? Vonzás nap. Hányadika volt? 13 volt a szombat, nem? Nem, az ma van. Jézus, azt nem, ma 12. 10-e volt szombat. Igen, 9-e. Sokszorozó nap volt a szombat, úgyhogy sok köztársasági elnökünk lesz még akkor valószínűleg. Nagyon-nagyon, vagy sokan buknak, még nem tudjuk. Rendszeresek, azt mondják, hogy ez még... Sokszorozó nap volt. A vasárnap, ami egy kicsit csendesebb volt, az egy balansz nap volt, gyerekek. Illetve pénteken, valószínűleg pénteken már eldőlt a dolog, mert pénteken eltávolító nap volt. Úgyhogy honatjáink nézik, Bali. Kis naptárját. Kis naptárját figyelik. És mi van ma? Ma már hosszú távú sikernap. Ma megválasztunk, Eszter. Köszönöm szépen. De akkor más is el kell kezdenem, például a szerencsejátékot, ugye? Igen. És akkor ez tudsz csukott szemmel alá írni? Csukd be a szemed? Bármit tudok. Le tudod írni a neved? Akkor jó vagy. Szerintem vagy? Ez a te lábad? Nem, az a tollam. Az a pennám. Egyezett pennám. Az a fogd meg a pennám. Szóval ez egy hosszú távú sikernap van, ma gyerekek. Ló, Yang, tűznap, ráadásul holnap szervezőnap, úgyhogy na, jók vagyunk, ma már kéne
dönteni, ki legyen az új elnök vagy elnökasszony, mert hosszú távú sikernap. Én már eldöntöttem, hogy ki legyen az új elnökasszony, mint mondottam, de úgy érzem, hogy nincs meg a kampánycsapat mögöttem még. Összerakjuk, ti azzal is megvagyunk. Jó, rendben. Összerakjuk, amilyen kampánycsapat eddig volt, olyat mi is rakunk. Nagyon sok fontos tanácsot tudok kérni olyan emberek. Én leszek, aki megmutatja, mert én nem látok, hogy itt írja alá elnökasszony. Lesz három ember, aki csak kijelöli Braille írással, hogy hol kell majd aláírnom, azt ki tudjam tapogatni a legsötétebb helyzetben is. Igen, meg. Csak mutatjuk, csukd be a szemed, oda vigyél ez a nevet. Ja, úgyhogy jó, szóval akkor benne vagy a fogadásokban. Mindenben benne vagyok. Tök igen. Nagy lét lehet nyerni, teljesen blatt az egész, pozitívat. És össze-vissza nyerünk. A játék az már egy kicsit neccesebb, de ott végül is igaza van, a Ferinek 100% van. Aki ügyes, az a hónap végén pénzt kap. Revolutod van? Ismered? Volt Revolutom, de sajnos egy internetes vásárlás kapcsán elveszítettem. Erről nem akarok beszélni, mert még ez egy téma. Pedig nagyon szép színek voltak, azon a blézerem. Szóval, hogy azon a kínai blézerem. Na, csodálkoztam, és olyan intenzívek rajta. De a minták, mindegy, hogy volt, lesz majd Revolutom. Nem csak azon, hogyha a Revolut megsejti, hogy átverés közelébe kerültél, azonnal letilt, és új kártyát küldeszti, tudtátok? Nem. Bizony. Ezek szerint ilyen biztonságosan. Csak Ferinek fizetek a Revolutról, meg ha gyereknek lesz egy táskártyája, akkor neki utalok. Ezt a NAV kollégáinak szeretnék megüzenni, hogy van itt egy titkos csatorna, ahol pénzek cserélnek gazdát. Igen, szóval tudnak róla, mindig már Revolutot. Ja, jó, akkor igen. Mindent értek. Igen, de nálunk Nyíregyházán vannak alternatív Revolutok is. Értitek, mire gondolok. Lehet termékbe is fizetni, gondolom, pálinka. Bármiben lehet fizetni, de lehet ígéretekkel is fizetni, de azok többbe szoktak kerülni. Hát igen, nekem van Revolutom, szóval csinálsz egyet, vagy kérsz egy kártyát, akkor azon megy. Zsűlnek van. Zsűlnek van? Persze. Akkor elveszem a zsűlét. Vedd el a zsűlét. Itt már mindenkit betanított Feri a Revolutra, úgyhogy... Te hoztad ezt adjuk, a technológiát? Persze. Egyébként tényleg nagyon jó. Meg össze, poppá, QR-kódod, adod, már utalom is. Már itt is van. Igaz, hogy csak mínuszban vagyok, mióta Revolutom van, és folyamatosan töltenem kell rá, mert vagy neked utalok, vagy valakinek utalok, vagy a gyereknek utalok, tehát hogy folyamatosan. Azért érdemes észrevenni a jeleket, amikor az ember új munkahelyre kerül, hogy az első napon mit várnak el tőle, ugye hát most a szerencsejáték, készíts magadnak egy Revolutot, ahol nem lehet nyomon követni. Igen. Tulajdonképpen szerencsejátékot játszunk, adót csalunk, és ez még csak az első nap. Mi így élünk itt. Igen, élem. Ezt csináljuk. Jöhet. Itt van a játékosunk, halló, jó reggelt! Jó reggelt, sziasztok, üdvözlet mindenkinek! Hello! Jó reggelt! Hogy hívnak? Sziasztok, ja, Dávid, most Dávid vagyok, sziasztok! Mi a helyzet, Dávid? Hát köszönöm, jól vagyok, munkából hazafelé, éjszakás voltam, aztán megyek haza a második műszakba, mert hát 4 nő vár otthon, 3 kislányom van. Jézus, jó, belehúztál te is. Szegénykém. Igen, abból a kicsik ikrek, és hát most lesznek márciusban 2 évesek. Úgyhogy... Gondoltad a tesó mellé, bepukkantasz még egyet, erre jött egy iker? Úgy van, erre bedupláztunk. Igen. És ráadásul fiút szerettek volna második, igen, hogy ilyenkor két iker, de nem állnak le. Igen, megfordult a fejükbe, jó lett volna a fiú, de hát így is nagyon örülök, tehát... Jézusom. Most kell zenekart alapítani. Már triangul volt a kezükbe, érted, ahogy női tudnak. Női zenekar. Tudni. Igen. Jó, hiánypótló. Oda-haza nő uralom van. De ne add fel, mert van egy haverom, aki 5 fiúnál állt meg. Lányt akartak másodikra. Igen. Ilyet én is ismerek, hát, ahol 4 fiú volt, és ők úgy néz ki a lakások, mint hogy a rottweilerek tépték volna szét konkrétan. Mondták, hogy ők már többé soha nem vesznek semmit. Hát gyerekek, én úgy állok hozzá, hogy az a normális jelenleg, ami nem normális. Tehát, hogy itt az, hogy rendegyen otthon vagy hogy nincs kupi, az úgy nem játszik. Tehát ilyen utolérjük magunkat soha. Hát nehezen, úgy mindig vár, hogy mikor jött már, szerintem most is hallgatja a rádiót, úgyhogy... Most mit dolgozol? Mit csinálsz? Mit csinálsz, Dávid? Vasútnál dolgozok, Hegyeshalomba, itt az országhatárnál. Akkor nem baj, ha kicsit később jársz bedolgozni, ugye? Teljesen normális nálatok. Munkaidő kötetlen a mávnál, nem? Tehát gondolom, hogy nem nagyon szabják meg. Erre oda kell azért figyelni, tehát itt. Ja, fontos a pontosság. Tényleg? Ezt mi miért nem érezzük? Mi ártatlan vasútok közlekedők? Kérdezz már meg a váciakat. És kaptam egy céges hajtányt, amivel lehet járni iskolába, ha úgy van, tudod. Nagyon jó. A vasút történeti parkban van egy ilyen kis hajtány, aztán azon lehet gyakorolni. Igen. Így alakul. Dávid, kit választott a játékra? Hát igazából Eszter, aki így kiszemeltem meg, hát friss hús, aztán mondom, hát ha én leszek, mondom, az első játékos, ő neki,
aztán meglátjuk, hogy Az első már nem lesz, mert az már megtörtént a próbadáskor. Az igaz, valóban, igen, tényleg hallgattam így. Viszont ugyanannyira kellemetlenül rossz vagyok ebben a játékban, mint elsőre volt. Ne törődj velem, csak most már tud, hogy pénzről szól, és virítod a lóvét a hónap végén. Ennyi. Most már saját pénzemért játszom. Tulajdonképpen most már az van, hogy most már gubáról szól, úgyhogy jól tudod, hogy most már lóvé van. Közben mellettem Feri nyíltsebeket nézeget a Viber csoportban. Az nem nyíltseb, az egy női nemi szerv, csak úgy látszik, csak nagyon állanyított. Mindig ezzel dobja fel magát, ha a kávé nem hat. Nézd, Feri, nyugodtan, nézed, hagyd, zavard be azt a hátha. Na jó, menjünk akkor, Dávid, induljunk. Hát, meglátjuk, fussunk neki, jó, akkor nézzük meg, hogy mire mentek egymással. Ezt ne feled, 25 ezer, 15 ezer, komoly lóvé van. Én mindig nem értem, mit keresek itt. Megzálnak. Fizetni jöttél. Na, figyeljetek, 3-2-1, és tessék. Na, szia, Eszter! Szia! Szervusz! Hogyan szereted, ha szólítalak, hogy Eszter vagy Eszti? Sehogy? Az a legjobb, ha úgy szólítanak, ahogy szeretnek. Aha, értem. És tetszik neked ez a játék? Valamennyire. Aha. Jó. De figyelj, azt mondd meg, hogyan csinálod, vagy hogy lesz most itt. Megy a stand-up, ugye azt csinálod, ha jól tudom. Csinálok én mindent, barátom. Minden? Mindent, amit el tudsz képzelni. Nem tudom, miért orosz akcentusom. Hopp, és el is rontottam a játék. Nem tudom, bokrosodtam. Vagy nem nagyon bokrosodtál, az volt az alapvető baj. Igen, nagyon sokfajta stratégia civakodik a fejemben, hogy mit kell csinálni, de még egyik sem volt jó addig. Figyelj, Dávid, olyan még nem nagyon volt, hogy saját magunkat intsük meg passzivitásért. Most egy kicsit ez benne volt ebben is, de szerencsére Eszter kimondta. Dávid, megvan a pontod. Köszönöm. Gyakorlat teszi a mestert, így kell hozzáállni aztán. Abszolút. Én megérdemelted, ha bárkinek odaadnám ezt a nyereménybögrét, akkor azt te lennél. Másrészt pedig az, hogy 4 gyerek mellett még van ez idegrendszered, barátom. Hát ez nagyon csinálja. Csináljuk azt, már elköszönöm, Dávid. Köszi, Dávid, küldjük az ajándékcsomagot. Köszönöm én, ciao, is, minden ciao, jót nektek! Hello, kitartásos! Holnap közepe van lassan, felejtsük el az eddigieket, és induljunk a maival 1- Eszternek. Hát tök normális. Szerintem tök normális. A mi kettőnkét ment az kuka, és február 10-e, 8-a, nem tudom, 0% Eszter. Egyből semmi. Csak ő fog fizetni nekünk, hallod? Há, végre, visszaszedjük az elmúlt évek pénzeit. Azt akartam mondani, hogy nem tudom, honnan fogjuk ki. Hát akkor nem fizetem a rezsit, nem kell úgysem. Bocsánat, jó reggelt kívánok, csak mielőtt én nagyon törölnék ki. Ki hogy állt ebben a hónapban, amit eltörlünk? Azt nem tudom. Ó, tényleg, nem nézzünk rá, Zsűr. Én elől vagyok, azt tudom. Ó, na hát. Hát mit gondolsz, miért vetettem föl? Persze, töröljük le. Azt akarják mondani, hogy az én felvetésem mögött áll egy olyan szándék, hogy én nagyon mínuszban vagyok, és azért akarom törölni, hogy ne kelljen fizetni. De persze nem erről van szó. Miért sem erről szó? Tiszta lap, gyerekek, úgy hívják, hogy tiszta lap. Talpul a ráza, jelentsen bármit is. Jó, most rád össze a hármas. Így van. Nem ugorhatsz be. Ez olyan, mint a 100 méteres síkfutásba se lehet 50-nél bekapcsolódni. Nem. Picit magam ellen beszélek. És mi lenne, ha gyakorolna csak 2 hétig? Az eszünkbe se jut, mondjuk. Mit gyakoroljon az Eszter? Mi se gyakoroltunk. Nekem nincs szükségem gyakorlásra. Rendben van, egyedül hagytál, megjegyeztem. Rendben van, ezt ne legyen, így töröljük. Okay. Ez a beszéd, töröljük. Akkor van egy mínuszod, ennyi, tulajdonképpen. Nem píziskedünk, gyerekek. Nem már, könnyörtelnek vagyunk. Nem, figyelj, én azt szeretem, hogy lehet, hogy most az egész csak megvezetés volt, lehet, hogy egy fekete-fehér, igen, nem zseni vagyok. És olyat nyomsz, igen, holnap már, olyat tolsz. Igen, kiderül, hogy nagyon durván játszok, keresztkérdések, igen. Minden lesz. Jó. Azt mondja a gyerekek, akkor kérem, töröljük, jó? Gyorsan nézem, hogy van-e valami kis közlekedésünk így az óra végére, de nincs, úgyhogy bármi van, küldjétek. Jó, Gyónás zsörtölődés marad, remélem, mert Gyülikben nem egy-két dolog, Szasú, persze, itt a hónap végéről elfeledkeztünk egy kicsit, de lesz minden, ami eddig is rovat volt, csak itt hónap vége sűrű volt. Mi volt a Super Bowl, gyerekek, nézte valaki? Super Bowl? Hajnali fél néztük elünk. Kansas City, és nem tudom mi. Senki nem tud semmit. Nem, én csak azt tudom, hogy Usher volt a fél időben, Usher most volt a fél Jennifer idő. Lopez. Igen, Usher volt a Justin Timberlake. Mi volt magához egy híres sztárt, hogy legyen valami ilyen nézni? Nem tudom, azt nagyon sok embertől láttam a Facebookon, hogy rettenetes volt. Nem tetszett nekik. Ja, hogy Usher maga. Igen, nem tudom, mikor volt ő tulajdonképpen olyan nagyon jó. Mert volt ez a szám, amiben kúrjongat az elején, és tudom, hogy arra mentünk be vodka narancsot venni a diszkóba, még 30 év ezelőtt, de hogy igazából nekem nem volt utána egy nagy
Usher korszakon, nem tudom nektek. És egyáltalán nem. Meg is lepődtünk egyébként ezen az Usher-es történet, hogy őt hogy szedték elő. Tehát azért ő már enyhén szólva se A kategória Amerikában. Aztán kiderült, hogy neki Vegasban van valami önálló showja, és gondolom nem akartak messzire menni. Mondták, haver, ha te már úgyis itt lépsz föl két napon, amit tudom, $2 millió, akkor gyere át a Super Bowl döntőre, és akkor így lett Usher. Egyébként a Kansas megnyerte. Jelentsen ez bármit is. Jelentsen ez bármit is, ráadásul hosszabbítás volt, ugye biztos nagyon izgalmas. Nagyon. Nagy volt lánykérés, azt tudjuk. Taylor Swiftet megkérték-e? Hát amennyiben a pasi a Kansasben játszik, akkor lehet, hogy volt. Ugye? De már most így meg is akadtunk, hogy hol játszik a pasi. Mert azt tudtuk, hogy a Taylor Swift megy drukkolni valamelyik csávónak, de nem tudjuk, hogy melyikben játszik. Jaj. Mindegy, engedjük nagyon, is el. Nagyon nehéz amúgy... Keresem a hír, más országok, népszerű sportját szeretni. Igen, meg a Taylor Swiftet is nagyon nehéz szeretni, de ettől függetlenül. Mert biztos jó, meg ilyesmi. Semmit nem vált ki belőlem. Nem. Igen, nekem sincs egyáltalán benne. Nem. Meghallgattam egy-két dalát, és rájöttem, hogy mindegyik nagyon szar. Igen, tehát, hogy... valószínűleg nem vagyok eléggé fehér lány ehhez, vagy nem tudom, hogy miért történik. De nem, én se. Tehát, hogy... Én az egész Taylor Swift jelenséget kicsit nem értem. De biztos jobban bele kéne ásni magam az amerikai popkultúrába, a szövegeibe. Nem tudom, hogy mitől működik ennyire a csaj. Lehet, hogy kéne ezt megközelíteni, ezt a kérdést. Lehet, hogy olyanokat mond a szövegbe. Nem tudom, tehát nála valahogy százszor izgalmasabb előadók vannak, akik jobban élnek, szexibbek, jobban, nem tudom. Bércesi Robi, ugye, például. Bércesi Robi. Kezdjük innen, ugye. Igen. És hát nem beszélve, hogy a több híres magyarról. Igen. GVM. Baroti, de vannak tök jók tényleg. Igen. Most úgy örültem, hogy eszembe jutott. Most miért veszed el tőle? Jó. Adom. 49ers kikapott, sajnos 4:50-kor lett vége a Super Bowl-nak. Végignéztem, most itt vagyok, azt hiszem hosszú napom lesz. Tehát vannak fenek, akik végignézték, és ma indítják még. Az amerikaiak nagy többsége hétfőre szabad napot vesz ki, ez akkora ünnep. Azért az milyen menő, hogy hétfőn a Super Bowl után nem kell. Pedig nekik nagyon kevés szabad napjuk van, én úgy tudom, ami 10 egy évben, vagy olyan sorban. Igen. A Kansas nyerte a Super Bowl, de mindenki Taylor Swiftről beszél, hát ezt is ellopta. Ezt is elvitte. Oh. A Kansas megvédte. Igen. Valaki bekopogott az ablakon. Travis Kelce csapata, a Kansas City Chiefs bejött a Super Bowlba, szóval ez a pasia, igen. Ott van, ha nem látjátok, ott van. És? Ráirigykedik az egész világ. Na jó van, gyerekek. Jövünk mindjárt 2 perc, pontosan 7 óra. Közlekedési híreket várunk, ha van valami, akkor legyetek kedvesek, küldjetek el. Jó, mi pedig itt vagyunk mindjárt rögtön a hírek és után. És akkor egy rövid folytatódik az utánozhatatlan, az egyetlen, az igazi reggeli műsor. Balázsék! 7 óra után 9 perccel itt vagyunk. Jó reggelt kívánunk mindenkinek. Egy sűrű hétvége után, reméljük ma csendes napra virrattunk, fordít minden gyerekek, lejtmenetnap, kutyanap, disznónap, vonzásnap, sikernap, eltávolítónap, ma azonban hosszú távú sikernap van. Nem tudom hányadika van, azonban jó fogalom, hányadika van, hosszú távú sikernap, úgyhogy jó. Fújjuk ki az órát ennek a dolognak, hosszú távú sikernap. Mit lehet ilyenkor megalapozni? Nagy döntéseket, ugye? Nagy döntéseket meg lehet alapozni. Abszolút. Én azt akartam mondani, hogy szerintem akkor koncentráljunk most arra, hogy sokszor szeretnénk, hogy megtörténjen ebben az évben. Jó, tehát, hogy olyan dolgokat vonzunk be, ami sokszor megtörténik, vagy olyan dolgokra gondolunk. Jó lenne, hogyha több lenne. Most már értem, hogy Feri miért nézeget a nyílcsebbeket a Viber csoportjában. Látod, én nekem nagyon hosszú. De ez amúgy a közös Viber csoportunk, vagy a sajátod? Nem, ez a közös. Ja, ez a közös. Oda néha berakunk. Igen. Ha te megnyitod, én már nem látom. De látod te is, csak még van egy szűrő Ferinek. Van egy külön Viber csoportunk is egyébként. Kérdezik, hogy lesz-e szignál? Gyerekek, lesz, igen, csak azért így gyorsan történnek a dolgok. Szóval, hogy csütörtökön lezárult a szavás, pénteken kihirdettük, nyilván dolgozunk rajta, nyilván lesz új szignál, minden lesz, csak ennek azért idő kell. Szóval, hogy nem lesz azért ez ilyen, nem megy azért ez ilyen gyorsan, meg nem eszik ilyen forronakását. Tehát, hogy lesz szignál is, majd az is elkészül, de hát ezt tudjátok, szépen lassan, nem rohanunk. Most hogy konstruálom, most egyelőre még a Telex által meghirdetett költői pozíciót próbálom betölteni, és majd utána. De én nagyon várom, igen, benne leszel az intróba, te is természetesen a szignálba is benne leszel. Minden, csak várjátok meg, amíg utolérjük magunkat. Tehát ez nem egyfajta hímsovidizmus, hogy most ezt direkt van. Ráadásul nem mondtuk, hogy a hét az próbaidő. Tehát azért nem gyártunk itt le új szignálokat, érted? Tudja, hát mi van, ha pénteken már köztársasági elnök, érted a csaj? Hát most kicsit csalódott is vagyok, hogy nem jelöltem ezt a pozíciót, ami most van, ugye, miközben ugye nyílt egy sokkal jobb pozíció. Jó, de ezt akkor még nem tudtuk. Ezt nem tudtam, és ez annyiszor van így, amúgy nem. Igen, de pénteken itt vagy, kiderült, hogy ha még vártál volna egy napot, akkor ma már egészen más minőségedben lehetnél. Engem, a kettőt tudod csinálni együtt.
Vannak még szabad délutánjaim, tehát egy heti 8 órában tudnék lenni köztársasági elnök, az elég, de szerintem nem tudom, elég. Mennyi aláírni valóban egy ilyen pozícióban egyáltalán. Nem várod az elutazásokat, vagy azokat nem vállalod el, tudod, hogy most is... Hát meg Kati volt most mindenhol. Igen, most na azért, így, ő kifújta az megye, órát a sztorinak. Megye turnét tartanék csak. Sűrű hétvége, gyerekek, ezt megbeszéltük. Hát meg csináld, azt is meg lehet csinálni, hogy mész fellépésre, karancslapújtő, művelődési ház, 8-tól önálló est, 7-től köztársasági elnöki meghallgatás. Én ezt látom, de annyi, hogy nekem nincs ez menő lenne a köztársasági elnök lenni, de közül itt ülni reggel. Na, az egy új vonal lenne. Én ezt várom. Az egy új vonal. Elnök asszony, öreget elnök asszony, öreget elnök asszony, itt áll, hogy a tech. Itt áll a tech, vigyázz, hoznának, vinnének vissza föl a köztársasági elnöki hivatalba közel lejönnél, lenyomnál a műsor, csak punc is, kuk is, kakis, pis is, nagyon nagy öröngés, 10-től pedig nagyon hivatalosan kis kosztümbe mennél aláírni, csinálni egy véget, nagy, imádnám. Nekem az rendben van, nem mellesleg ugye kapott magának ilyen stylist csapatot, ugye? Igen. És ugye megemelték a homlokát 25 centivel, egy ilyen, hát ugye most az új frizura, ugye egy ilyen, nem is tudom, milyennek a neve, egy ilyen magasított. Konty, nem, konty, nem az szerűség. A konty, az fönt van, igen, nem tudom, mi van a homlokon. Kérünk szakértőket, akik mondják meg, hogy mi ez a frizura típus, és kapott egy nagyon nagy mennyiségű, ilyen benzinzöld, meg sötétkék kosztümszettet. Hogyha elasztikus oldalt, akkor lehet, hogy még jó is lesz nekem. Tehát, hogy azok tetszettek azok a ruhák? Én abban tudnék szerintem itt parádézni. Annyi, hogy így csípőtől lefele ne fotózzanak, ennyit kérek majd így a lépemzőt. Hát majd mindig viszünk egy pulpitust eléd, egy ilyen elnöki pulpitusod lesz. Mint egy ilyen szendvics ember, tudod, előtte mindig a címer lenne ilyen óriásban, és akkor csak így mehetőt lefele látszott. Igen, nekem ez működő. Ne felejtsd el a másik pozitívumát, hogy jár hozzá sofőrös autó. Igen, tehát, igen, tehát? Tudsz pihenni, amíg utazol. Ja, vagy forgathatnék ott privát videókat, addig amúgy is, igen. Elnök asszonyi pozíción kicsit túlmutat a szerintem privát videó. Szerintem, hogy egy köztársasági elnöknek sokkal jobban pörög az OnlyFans-e, mint egy átlagemberre, csak mondom nektek, hogy ez egyértelmű kapcsolás. És nem is kell sokat mutatni. Igen, tehát nem kell sokat, mert egy jó meccs lehetünk. Ezt egy nagyon jó választás, az OnlyFans oldalad egy kicsit erős, de lehet, hogy átmegy a képviselők. Jó, csak a lába van rajta, tudjátok csak a igen. Merch-ben miben tudnál gondolkozni? Elnöki asszonyi toll például? Hát a legjobb beszólásaim pólóra nyomtatva, és akkor ilyen pólóágyúval lőném ezt a nagykállói közönségre, meg ilyenek, tudod, így, ahogy mennék így a kocsimmal végeztem. Pólóágyú! Nagyon régóta szeretnék egy pólóágyút, ezt el kell, hogy mondjam. És ismeritek amúgy a műsorát? Mi az a pólóágyú? A pénzszóró ágyút már ismerjük, ugye a Well Hello ja, az a pisztoly, ami szórja a pénzt. Ugyanez, csak pólót nyom. Rálövi a közönségre a pólót. Wow, tudod? Ezt még nem láttam. Igen, és ez annyira jó az a technológia, hogy most ezzel akarják a klímaváltozást is megállítani. Mert tudjátok, a nap elé akarnak tenni egy ilyen kis egy ilyen napi vitorlát. Az ráadásul egy magyar ember találta ki. Így van, igen. Ez egy magyar találmány, hogy egy ilyen sugárzásvédő vitorlát a nap elé, ami a káros sugarakat a föld felé elnyeli. És látok, van realitása, amit kitalált, nem hülyeség teljesen. Igen, mert ugye nem az egészet kell lefedni, hanem csak egy akkora részt, hogy így kiegyensúlyozódjon a szituáció. Igen. Hogy ez végül is ez működhet. Egy újabb dolog, amiben tudunk kapaszkodni, hogy majd ez megment bennünket, ami nem fog természetesen. Az a baj, hogy én azt látom magam előtt, hogy mi mindig az árnyékos része leszünk. Ja, persze, de ami viszont amúgy még visszatér az előző téma, az így visszafogadta, hogy induljak a köztársasági elnök választáson, hogy van egy ilyen enyhe Tourette szindrómám. És hogy csak tudod, olyan, hogy mindig olyan helyzetekben mondok kellemetlen dolgokat, amikor igazán fontos lenne. Igen. Van egy egészen klasszikus, amikor egy életműdíjat kellett átadnom valakinek, Nyíregyházán, a Megyeházán, és ilyen kapsz egy borítékot, amiből kiveszed így a nevet, és ott álltam, nézett rám, körülbelül 200 ember, mindenki nagyon szépen fel volt öltöző, hatalmas tupírok, és tudjátok, hogy milyen az a emelkedett hangulat. Igen, már lejött a gyerekkórus, és akkor te jössz, és akkor na, az életműdíjat kapja, és kivettem a borítékból, és így abban a pillanatban így becsípett a fejbe, hogy 6-os. És bemondtad. 9-es. Bemondtad. Ez klasszik lottó sorsolás. És ha hallottatok már csendet. És milyen esemény volt? Mi volt? Ez egy ilyen nagyobb esemény. Most ezt nem akarom megnevezni. A város 10 polgárát ja, érted, vagy valami ilyesmi. Hát nem az, azt ugye elharaptam, de úgy értették a műertők. Nem nevettek föl, mi? Nem, utána néhányan oda súgták, hogy nagyon jó volt. De a legtöbben nem, és azóta nem hívtak díjat átadni. De nem valószínűleg hiszem, hogy van összefüggés. Díjazott se leszel valószínűleg. Nem, soha nem leszek díjazott, de ez amúgy, hát, nem tudom, elmondhatom, ez egy prima primissima díjat adó. Gyönyörű. Prima primissza, de fogadják a díjat adónkat, Ráskó, ezt ebben mondna. Szóval, gyerekek, a büdös életben nem hívták több. De stressz helyzetben tényleg előtörnek belőled,
ronda szavak, én azt bírom. Nem, tehát, hogy... nem az, hogy ronda szavak, hanem azon, hogy tudod, így azt érzed, hogy így... Ki kell mondanod. Ez egy temetés? Igen. Érdekes. Hogy így, igen, hogy te most, is olyan vagy, mint feldobni. Én tudom, mikor érzed, hogy nagyon be van feszülve, mindenki direkt ráteszel, hogy valahogy old a helyzetet. Igen, de, és igen, inkább igen, magadat igen. is odadom, ha kell, csak valami történjen, mert sikítani tudnál attól a helyzettől, hogy ez mennyire feszes ez a helyzet. Ezt nagyon adom. És tudod, csináljunk érzés, valamit. Lejönni a fél, lejönni a lépcsőn, és tud, ott az idő, miért? Mi baj ott van? Igen, miért kellett? Ez fönn még jó ötletnek tűnt, tudom, ugyanez. Igen, és akkor ott van az az igen nagy adrenalinrás, hogy így, ez nagyon jó lesz, ezt nagyon fogják szeretni. Na igen, szóval jó szakmát választottam, szerintem. Igen, azt mondják, hogy nem kell többet Prima Primissima díjat átadnom. Tehát, hogy igazából nem fognak többet hívni, nincs ezzel baj. A jelölésemnek is annyi, mint egy, pedig nagyon szép lovasszobrot kapsz, csak mondom nektek. Prima Primis. Ja, de nem magadról. Ja, nem az, én egy lovon. Az lenne az igazi. Amúgy tényleg, igen. Tartsuk rettegésben az állatokat is, ezt mondom. Na, ha már lovak, meg állatok, gyerekek, nem tudom, hallottátok-e, hogy az állatvédők, holland állatvédő. Csak, hogy hol vagyunk, mennyire bolondult meg a világ. Ez hétfő reggel egyébként egy kellemes hírindítás. Azt mondják, mert akkor Gyulci, az állatvédők azt mondják, hogy szerintük a vásárok és a vidámparkok körhintáinak lovait és más állatfiguráit le kéne szerelni, ugyanis rossz és hamis képet közvetítenek a gyerekeknek az állatokról, ezért el kellene őket távolítani, írja a cikk. A PETA Nemzetközi Állatvédő Szervezet holland tagozata támogatja az eredeti amerikai felhívást, hogy szereljék le a lovakat és más állatot a vásári körhintáról. Ugyanis akaratlanul és így kiszolgáltatott állatok tudatos kizsákmányolásának szimbólumaivá válhatnak, írják a hollandok, akik szerint a körhintákat használó gyerekek számára az állatfigurák azt közvetítik, hogy normális és természetes, ha az állatokat kihasználják. Ezt joint előtt vagy után, vagy helyet fogalmazták meg a kedves holland állatvédő. Mennyire más, nem? Hogy mennyire más ott lenni, mint itt? Nem, ez szerintem beteg. De az egész világ beteg. Ez nem egy holland specialitás. Tehát olyan orbitális baromságokba kapaszkodik most már az állatvédelem is, hogy kinek jut eszébe, hogy ott miért azt gondolja a holland állatvédő, hogy mert ez egy átszúrt ló, és a gyerek majd hazamegy, és ha talál egy lovat, akkor átszúrja? Nem, hanem arra, hogyha te ráülsz a lóra, akkor ugye te kizsákmányolod de az állatot. De a lovon lovagolunk. Hát ez a kérdés, hogy... Akkor tiltsuk be a lovaglást. Igen, de várjál. Félreértettük a lovakat, mint intézményt. Hogy nem is kellene lovagolni. De hogy mit javasolnak? Azt mondják, az állatok helyett autókat, repülőgépeket, űrhajókat, most fogjátok megérteni, buldózereket, vagy akár hullócsillagokat, szivárványokat, vagy seprüket helyezzenek ki, és azon lovagolja, és azon lovagoljanak a gyerekek. Minden fúj a szél, a szivárvány. Amúgy a hullócsillagokra is elég rossz fényt vettem, úgyhogy azt hiszik, hogy rá lehet ülni, csak mondom, mert... Képzeld el a gyereket, aki nézi augusztusban a hullócsillagokat, és megpróbál ráülni, ugye? Hogy üvöltött már a gyereked a körhinta előtt, mert az enyém már igen, és ezt próbál meg elmagyarázni egy hullócsillag előtt. Nem ülhetsz fel arra, nem ülhetsz fel erre. Azt mondja a Vidámpark vezetés, hogy érdekesnek és megfontolandónak találta az ötletet, és fontosnak nevezte az állatok jogai a tevékenykedő szervezetek munkáját. Nem zárták ki a párbeszédet, és az sem, hogy a jövőben változtatásokat hajtsanak végre a játékokon. Egészen elvetemült. A Hollandia legrégebbi körhintája egyébként 1865-ből származik, 16 lóval, 2 szánnal, egy tyúkkal és egy oroszlánnal. Szóval a gyerekek. És a tyúkról miért nem beszélnek? A tyúk az oké. Tehát akkor tulajdonképpen a többi állatot is ki kell venni. Tehát akkor a körhintán nem lehet tyúk, nem lehet ló, nem lehet csacsi, nem lehet kecske, tehát semmi. Az a durva, hogy odakint már Hollandiában ezek szerint az állatoknak is vannak jogai, nálunk meg még a gyerekeknek sincsenek. ez egy erős különbség, azt érzel a két igen. Na de várjál, de hogy azért akkor van egy olyan sport, hogy a műlovaglás, tudod, amikor egy seprűt és egy műlovat fogsz a lábad nem, között. Nem műlovaglás. Vagy nem műlovaglás, de van ez, ami Norvégia, skandináv társvédeknél már van, amikor ez fogsz egy seprűnyelet, ló, ügetsz, ugratsz, akadály, pár rendes verseny hát van ebből. Ennek, hát ilyen alapon akkor... De várjál, az ennek már a következménye, mert ott az pont azért csinált meg, hogy ne a rendes lovakat kínozzák ezzel a sportággal is. Kitalálták, hogy egy gyerek bevesz egy, a lába közé egy ilyen seprűnyelet, és azzal lelovagolja, idézőjelesen lelovagolja a kört, amit meg kéne neki csinálni. Tehát ez ugyanaz a vonal. Na jó, az is akkor... beteg, meg ez is beteg. És akkor a hobbi lovaglásnak is véget? Hát, hogy én nem ülhetek többet lóra, vagy nem lovagolhatok? Mert most én akkor az a kínzom... Most lehet élni a lovakkal. Igen, csak levedd be a fejed az élni szekrényben, ha lovagol. De nem akkor a sima lovaglásnak, tehát ezek szerint egy állatvédő szerint, ha én felülök
a lóra, és elmegyek lovagolni, akkor én állatot kínzok. Így van. Tehát igen. Akkor az állatkínzás, hogy lovagolunk, kizsákmányolom az állatot, mert lovagolok. A szájpecek miatt, ahogy látom ezt a képet Tarlós Istvánról. De hogy... A Tarlóson szájpecek, hol a kép? Mondjuk annak a lónak ott, ahol nem volt parkban, vagy nem tudom milyen park az, azért az az abla nagyon bevág a szájába, tényleg szegény. Mondani, de az a porcelánból van. Nem tudom, hogy röhög, mert ő tarrósul a hátán, vagy pedig kiabál, de igen, ez nagyon érdekes. Viszont azt akarom megtudni még, hogy akkor a lóerő is egy rossz fogalom? Tehát amikor azt mondod, hogy... Tehát ilyen alapon akkor te nem mondhatod, hogy a kocsid az hány lóerős. Nem nevezheted igen. meg az állatot. De akkor hagyjuk abba a lovaglást, a póni lovaglást, hagyjuk abba a nem tudom, érted? Tehát, hogy a Peta annyi értelmes dolgot csinálhatna, annyi fronton lehetne az állatokat megmenteni, tényleg tenni értük, vagy felvetni ölteteket. De tényleg a körhintán való faló a legnagyobb dolog, amit az állatokért tudunk tenni, majd egy gyerek ott fölül a lóra, akkor azt gondolja, hogy egyébként meg, nem tudom, a lovaglástól te kihasználod az állatukat, normálisak? Hol tartunk? És a vidám nem az, hogy tök hülyék vagytok, hagyjatok már békén. Hanem, hogy 200 éves a körhintek. Az ötletet, na, azt, igen, ez egy nagyon jó tanács, tényleg megfontoljuk akkor. Köszönjük szépen, ezen elgondolkozunk. Ezen még eddig nem gondolkoztunk, hogy lecseréljük a körhintát szivárványra. Láttam az összeesküvést a szituáció mögött. Na, van valahol egy csapat ilyen telivér, ahol egy istállóban találkoztak, és szeretem, amikor egy terv sikerül. Jó ötlet volt, Géza, szerintem is jó ötlet volt, és így ennyit, csak át kell tolni az első embercsoporttal, már túl vannak rajta, és hamarosan itt fognak majd lakni hát velünk. A mi kis vidámparkunkra talán még emlékeztek, ott ugye a régi budapesti vidámparkra, ott ugye az egyik ikonikus sztori, ami meg is maradt, az pontosan ez a körhinta. Nálunk is, az is egy több mint 100 éves. Hogy azt meghagyták, azt nem bontották el. Az megvan a mai napig. Kérdezem én, hogy aki ez elmúlt több mint 100 évben ült azon a körhintán, hogyha valaki állatkínzó lett emiatt, akkor az írjon már nekünk, legyen kedves. Érted? Hogy nincs ilyen, hogy azért, mert te egy körhintán lovon ülsz, attól te majd nem leszel állatvédő. Én arra is emlékszem, mire gondoltam a körhintán, amikor rajta ültem. Hogy végre álljon már meg. Végre tegyenek már meg. Hányjak le. Egyrészt, másrészt pedig az, hogy anyám, hol van? Anya, nincs itt. Ja, ott van. Nincs itt. Hol van? Most hol? Igen, ja, megint itt van. Oké. Igen. Itt van, nincs itt. Nincs itt. Félek, jaj, de jó, félek, jaj, de jó. Igen, konkrétan. De ez jön ki a körhint a gyerek, tényleg ilyen. Látom, sírok, nevetek, sírok. Tényleg. Egy most, hogy mondod, megvan a flash, tényleg. A másik, amit szerintem érdemesen lefotózni, amikor te videózod a gyerekedet a körhintán oldalra, és akkor tudod, az arcod addig ugye ilyen stand-by üzemmódban van, amíg meg nem látod a saját gyerekedet. Nem. Jaj, de nem. Igen, ugyanez, ezt többször átéltem már, és ennek is van amúgy a keletje. Jó, de akkor nézzük meg tényleg, mit lehetne kivonni a forgalmat. Tessék, rendőrségi lovak. Oké, franciák, németek, mi is használjuk az állatkínzást, tehát a rendőrség felvonul lovakkal, akkor az állatkínzás. Igen, akkor az, az nem csináljuk tovább az állatvédők szerint. De akkor a horgászat is. Tehát tulajdonképpen minden, ahol te állattal találkozol, és az állat nem a természetes közegében van, az állat tiltsák be a horgászatot, tiltsák be a lovaglást, tiltsák be a nem tudom, a lovaspólót. Tehát rengeteg sport, rengeteg minden van. Tehát teljesen elmeháborodott. És a postagalamb reptetés az nektek smafu? Nem, hát az is. Tehát akkor annyit gondolkodtam, hogy ezt hogy csinálják. Hogy talál vissza a galamb. Igen, de mágneses vonalakat használ. Ez nagyon durva. Aztán visszaúzzák a lányomnak egy Postás Palkó című könyvet, vagyis engem ezt úgy fognak holtan találni, hogy agyonvertem magam azzal a könyvvel. Mondom neked, hogy úgy fogok reggel felébredni, vagy már nem fogok felébredni, mert annyira részletesen leírja a postás szakmát, de annyira részletesen, hogy gyakorlatilag most már tudnék jelentkezni egy pozícióra. A gyerek szereti? Imádja. Akkor itt minden eldölt. Megvan benne az a kellemes monotonitás, tudod, amitől olyan jól lehet rá pihenni. Oké, írja valaki közben, csak hogyha már használjuk, tessék, mentőkutya, rendőrkutya, állatkínzás? Használjuk az állatot? Hát segít nekünk? Ráadásul veszélyes helyre küldött be. Keresőkutya, mentőkutya, mi az állatkínzás, vagy akkor a kutyát használom? A kutyát látom romok között sétnek, a Petának ezzel is baja lesz, hogy a kutyák ne dolgozzanak. A kutyák ne keressenek embert, a kutyák ne mentsenek meg minket földrengés után, mert a kutya attól szenved. Mi a különbség, hogyha lovon ülök, vagy ha mentőkutyát használok? Ugyanúgy használom az állatot, nem? Mind a kettő elítélendő. Tehát akkor azt se használjuk. Tehát akkor az ülésnek a ténye szerintem, ugye, hogy ez a mellére, lehet, hogy oldalkocsin kéne használni a lovakat, hogy tudod, nem ülsz rá, ja, csak hogy nem ülök rá, tehát a kutyára nem ülök rá. Szóval úgy bele fog kötni, hogy egy lovaskocsiba befogsz egy lovat vagy kettőt, és azzal te elhordasz irgalmatlan mennyiségű súlyt, az a ló kizsákmányolása. Tehát azt se szabad csinálni. Ott a fogathajtás, hogy hívják a szuki vagy szikú, vagy mi az Isten, amit utána kötnek. Ott ül benne, érted, az ember, és hajtja a lovat. Hát akkor az állatkínzás, akkor gyerekek, az összes ilyet be kell tiltani, tehát itt nincs kérdés. Igen, amit mondtunk, lovaglópoz, kutyapoz,
Hm? Vagy nem hívhatod így. Az a lovagló. Hát kutyában van anyád, érted? Hagyjál lovagol. Ez a kutyapóz alapból szerintem egy kicsit félrevezető. Nálunk... Melyik a kutyapóz? Jaj, hülye vagyok, jó, megvan. Jó, bocsánat. Akkor a kanapé mellett fekszel lihegve. Most így előre a lovaglásnak is elő kellett hívni az emlékeiből. Melyik is ez a kutya? Segítsenek egy kicsit. Oké, kérdezek, így hallgató írja. Tessék, akvárium. Oké, okay. Mit van akvárium? Tök egyszerű dolog. Akvárium. Jön a PETA szervezet a hozzád, meglátod, megvendéged őket vacsora. Reális, nem nálad vacsorázik a PETA vezetőség. Meglátja, hogy malavi tavi sügereid vannak az étkezőben. Akvárium. Te állatot kínzol, vagy jó körülmények között malavi tavi sügereket tartasz, mert szereted és jó dolguk van. Állatkínzás? Állatkínzás, hiszen miért? A jó, mert a jó körülmények nem számítanak benne, hiszen a lovat is jó körülmények között tartod optimális esetben, rendes kajával, nagy helyen, szabadon rohangálhat és te néha fölül a hátára. Betiltjuk be a malavitavi sügereidnek megfelelő mennyiségű vize van, az vagyok. Akkor is állatkínzás. Okay. De mert ennyire kéne szabni azt, hogy milyen jó az állatnak. Tehát, hogy minden állatot meg kell kérdezni neki, mi lenne igazán jó. Mert gondolom, vannak a karrieristább állatok a többinél, akik vágynak arra, hogy versenyeken, mert benne van ez a kompetíció, tudod, hogy mennék, megmutatnám magam, és vannak a lustább, ilyen wellness-elős állatok. Majd és akkor megnézem, macska. Amikor te kikérdezel, hogy malavitavi sügere. Bátyám amúgy tudta, hogy kell szeretni az állatokat. Ő például rendszeresen kivette az algaevő halat a akváriumból, megsimogatta, majd visszatette. És öngyilkos lett. Tehát, hogy ő tudta, hogy hogyan kell ezt így. Nem a, tehát a hal kiugrott egyszer, csak mondta, hogy közt ebből többet nem kérek. De vagy azért ugrott ki, mert akarta megint a puszit, meg a simogatást. Lehet, utána ugrott. Ó, a bátyád utána ugrott. Még a tokámat is. Tessék, vakvezető kutya, tessék. Állatot kínzok, no. hogy egy kutya húz engem paurázod, az a kutya egyébként vidáman rohangáltam valahol, de nem, lassan szájlogat vagy sétál egy vakember előtt. Állatkínzás vagy nem? Állatkínzás. Tehát ilyen alapon mindenhol, ahol állattal kapcsolat betilthatná a PETA. De teljesen nem normális. Nem szerintem pontosan milyen pozícióban van, nem? Ő nem tudja, hogy, de szerintem tudja, hogy ő vakot vezet. Szerintem igen. Nem, mert ez megint jön utána az a hülye. Mi van, ha vezető kutyák egyáltalán nem tudják, hogy miért követik őket az emberek. Ez a csávó állandóan utána jön. Gyűldözési mániám van, de te láttad őt? Hogy... Igen, emeletes házban cica kutyatartás. Tök ugyanez egyébként. Tök ugyanaz. Kíváncsi lennék, hány PETA irodában van akvárium halakkal vagy hüllőkkel. Ez is egy jó megoldás. Ez is elképesztő. Gyerekek, szóval itt tartunk, hogy vidámpark, falovak, lecserélés. És figyeld meg, hogy be fogunk neki hódolni. Figyeld meg, hogy le fogják cserélni. Igen, fog mondani. Egy normális ember nem lesz, aki felsz, és azt mondja, álljatok meg, ne legyetek ennyire hülyék. Mentsetek delfineket, karcárnyokat, bármit, de nem adjuk a hintát, nem adjuk a körhintát, nem adjuk a falovakat. Nem vehetitek el tőlünk. Tényleg nagyon durva. Hát, hogy legyen az, hogy embereken ülünk. Te jegyet veszel és sorsolsz, hogy emberen ülsz, vagy te rajtad ülnek. Hogy emberfigurákat csináljanak, és akkor arra üljünk rá. Az mennyivel lenne durvább? Egyébként az jól. Ismert emberek lenne egy Putin, egy Biden, egy Trump. Igen. Kapaszkodjál Putin bácsiban, de ne essél, te ne veszünk popcorn. De igen, az jó ötlet, hogy emberekbe kapaszkodsz. Így van, igen. Saját szintünkön, hogy megoldanunk ezt a problémát. Hát csak akkor majd... ezeknek az embereknek itt a lóhelyén négy kézláb kell állni, hogy kényelmesen ülj a hátám. Hát na, elég sok fajta pozícióba lehet állni, hogy egy ölben lehet tartani, meg négy kézláb, meg mindenhogy. Jaj, de arra igen, is a Putyin bácsi tartja a kis Ferikét. Brémai muzsikusok, politikusokból. Tudod, be lehet egymás hátán áldogálva, igen. Reptéren drogkereső kutyák, teljes kizsákmányolás, akkor ezek szerint teljes kizsákmányolás. Megtalálja, és még nem is kap belőle. Ez nem is sok ízik berendesen, igen. Az állatokat kérdezte már valaki, hogy mit szeretnének, mert ez is jó kérdés. Tehát ez egész elment egy ilyen nagyon fura, nagyon beteg irányba. Tudom, hogy az én macskám mit szeretne. Mit? Hát egyrészt, hogy legalizálják a bulimiát, ami neki egy betegsége valószínűleg. Másrészt pedig, hogy egy ilyen albérlet állát költsem alutasakos ételekre. És hagyj még kérni, hogy hadd aludjad. Nagyjából ez a dolga. És helyben is vagyunk. Jövünk mindjárt. 7:30 pontosan itt vagyunk rögtön a hírek után. Maradj már. 3-4-8 lesz, pontosan 5 perc múlva. Jó reggelt kívánunk mindenkinek, itt vagyunk, és Eszter is itt van velünk. Jó reggelt. Újabb hét indul, milyen időnk lesz, Ferenc, közben? Esős, 9:15, ez a mai. Köszönjük szépen. Az időjárás jelentés a Szatmári épületgépészeti és fürdőszoba áruházak támogatta. Szatmári, fűtésben is szakértő. Na, de ha már macska, ugye te mondtad, a macskás meg petás ügyel foglalkoztunk, hogy a hintalovakat a körhintáról le akarják cserélni. Gyerekek, most a PETA nálam járt volna, vagy nálunk járt volna a hétvégén, biztos, hogy elveszik a macskánkat, nekünk van egy fehér macskánk. Garfieldot képzeld el Hófehérben. A macska életében nem járt
kint szabadba. Nem szagolt szabad levegőt, alkalmatlan mindenféle kinti életre, nem, egy buta. Tehát úgy kell elkezdeni, hogy fekszik szétett lábbal, nagy flegmán oda megy kajálni, nagyon cuki, nagyon aranyos, de egyszerűen egy képtelen. Ez a funkciója. Tehát csoda, hogy életben van. Vegetál. Az alapvető működése a vegetálás, túlél, szereti a masszírozzák, de nincs benne nagy munkaigény, se semmi. És én voltam egyedül hárman a gyerekekkel szombat este otthon, amikor is ott van, mutatjuk a macskát, közön nézek. Egy nagyon cuki. Tehát egy ilyen zen macska, nagy fehér bundával. Olyan, de hiányozna belőle valami. A macskaság. A macskalét hiányozna belőle. Igen, a macskaság hiányozna. Illetve legizgalmasabb eseménye az, ha letelepedik az ablak elé, és nézi kint a verebeket, ezzel ő egy olyan napin 16 órát így el van, nézelődik. Soha életében nem volt szabad levegőn. Soha életében nem volt kint. A valószínűleg elpusztulna, hogy kilépne. Ja, az abba pillanatban. Szerintem azon, hogy kiengednétek, és azon átalakulna, tudod, not even my final form. És tudod, egy ilyen G.I. Joe macska, levedleni a fel, úristen, látom. Nagyon cuki. Nem alkalmas erre. Mert megolvadt volna ez a macska, így a melegtől. Igen, szombaton este elmentem a kisebbik gyerekkel vásárolni, csinálok ilyen hétköznapi dolgokat, vásárolni. Tudtátok, hogy a Spár egyébként már bezár 7 órakor? Micsoda roldékság? Na mindegy, nem érdekes. Nem ez a lényeg, 18.40-kor megérkeztünk. Kiítattad magadnak. 18.40-kor megérkezik, és pofátlan bemondják, hogy 20 percon hagyd el a vásárolót. Sebestyén urat kérjük a harmadik sorból, tegye le a konzervbabot, és húzza a napit. Tegye le azt a meleg szendvics krémet, ott akarodjon a jó anyjába, mert reggel ott. De mondom, kicsit felborodtam, mondom, milyen világ ez, hogy 19 órakor bezár az Interspár. Mi szombaton, amikor az embereknek a többség akutud vásárol. Erre mondják, hogy semmi baj, vasárnap 5 gorzár. Na mondom, ez egy szép új világ. Na mindegy, nem ez a lényeg. Két nagyobb gyerek otthon marad, megyünk be, és kértem a kicsit, hogy vigye ki a szemetet. Az volt az egyetlen ajtó nyitás, kivitte a szemetet, amikor este 9 körül. Lefeküdtünk aludni, nem ellenőriztük, hogy mi van. Nem néztük meg, mi nem köszönünk el a macskától, nincs ilyen rituálé. Reggel, mikor Viki hazajött hajnalba a buliból, reggel 9 órakor megnyom egy gombot, és emelkednek föl a redőnyük. Fölmegy az összes redőny, és a következő látvány fogad bennünket. A macska ázottan riadt. Isten, az első éjszakája odakint. A teljes éjszakát egyedül töltve, az ablakhoz így odakuporodva, a hálószobák ablak, furra megázva, csontsoványra, ugye, mert nem volt rajta szőr, eltűnt az esőtől, ilyen remegő gerinc, mint a Tom és Jerry, mikor megrázza a Tomot az áramtól, csak egy ilyen gerinc lesz belőle, fekszik valami rém az ablak előtt, úgy, hogy az egész éjszakát kint töltötte a macska. Micsoda, nem tudjuk, bátorság. Hogy került ki, nem tudjuk, hogy élte túl, de van esze. Ezek szerint kiderült, hogy van esze. Nem ment el. Lekuporodott. Félreértettétek őt. Csak várta. Ő tulajdonképpen igen. Egy éjszakai van. De ebben nem az a durva, amikor ilyen történik a macskáddal, hogy ez megtetik, hanem utána majd a büntetés. Nekem, igen. Kizártál? Fájdalmat akartál okozni, Balázs? Igen, levészárolnak. Tudom, hogy kell fájdalmat okozni. Kasmír pulóver. Azóta már beleszart a cipőmbe, szétrágta a melegítőmet, és megette a helyre. A netharis nyáimat fölzabálta. Egy éjszakát töltött kint a macska, nem tudom, hogy élte túl, de mondom, ez a macska, ez egy percet nem volt szabad levegőn. Tehát elmész mellette, összerezzen. Tehát ez nem a külvilágnak terült ez a macska. Lehúzott egy éjszakát, megkerülte az egész házat, oda ment a hálószobához, amire tudja, hogy a Vikinek a kedvenc helye, mert ott vannak a cuccaim, leült az ablak elé, és valószínűleg 10 órán keresztül nyivákolva kaparta az ablakot. Alszol! Behoztuk, bebugyoláltuk, begyűjtöttük a kandallóba, bedobtuk, nem. Szárítottuk, mi rátörgetik. Nyársantuktuk, a segélybe átforgattuk. Nem, megszállítottuk. Figyelj, olyan lelkiismert furdalás, és mi történik? Elindul a családba, kinyitotta ki az ajtót. Hát ez egy ilyen fél délutános nyomozásos történet, mire megfejtett, hogy valószínűleg mikor a kicsi kivitte a szemetet, valószínűleg a macska kiszökött. De ez a macska, tessék, ezt az utat azonnal rákettem a Noelre. Persze. Kivitte ki a szemetet, és miért a Noel? Nyújtam a szemét. Érted? És egy napot kint volt a macska. Az a hátsó kertünk fel van ásva, mert ott valami nem stimmel az emésztővel. Nem is ez a lényeg. Ha oda beesik a macska, ez a macska még mindig ott van. De túlélt, és olyan büszke voltam rá. Azt mondtam, gyerekek, ez egy harci macska. Akkor visszük síelni is. Most már mindenhova elviszünk. Lehet egyébként, hogy rá fog szokni arra, hogy ki jár éjszaka, mert most megérezte a szabadság szelét. Én meg pont úgy gondolom, hogy tök jó, hogy kiment, rájött, hogy nagyon szar, nagyon magányos volt, nagyon félt, a büdös életben nem akar többet kimenni. Nem, 4 év után szökött ki, 4 éve nem akart sehova menni. Eddig terveztem, milyen hosszú életben tett az egész. Lehet, hogy rajzol az alomba. De lehet, igen, szökést csinál, tudod, Microsoft
profilt. Ez a leggyengébb pontja. Nyitja az ajtót 8 órakor. Bejön 4-9-kor a macska jegyzetelt. A kicsi a leglassabb. Igen, a kicsi mindig a kicsi nyitva adja az ajtót, aki viszi a szemetet. Persze nyilván, hát nem kerülhetek bajba. Tehát azért tudod, Viki előtt bajba kerülni, azért az nem egy szerencsés helyzet. Mondom, ki vitte ki a szemetet, és miért pont a Noel? Nem! És megmondtam, hogy csúba az ajtót, apa, nem vittem ki a szemetet, nézd meg, hogy tele van. De hogy ment ki a kis rohadék? Kis szökött. Az volt a fura, hogy két napig már az ablakban ült, és tirölte a, nagy az, a cipőinknél. Sose ül a cipőink az előszobában. Egyenlő MC-t színézett. Érted? És megszökött. Úgyhogy azt mondtam neki, bűnhődtél. Most rájöttél, hogy a kinti világ nem könyörületes. És megjutalmaztad a végén, hogy vettél neki egy kis macskahamört. Az a János az utcán túl. Igen, azon gondolkozzunk el, hogy miért akart elhagyni benneteket. Mert hát ha ez tudatos nem is értem, volt. Nem miért tetted fel ezt a kérdést. Érted? Ha neki annyira jó oda benni, és ez tudatos volt a szökés, akkor ennek van egy indítéka. De mi lehet, hogy a belső monológia, szart, fekszik, a belső monológia macskának fekszik, hogy Balázs meg az ezoterikus szarsága megint. Na most már nem bírom tovább. Miért nem tudja, hogy én vagyok a főnök, én vezetem ezt a világot. Az lett az elméletünk, hogy van egy kinti barátja, vagy egy kandúr, nem tudjuk, mert ugye a macska lány, de nekünk lánycica, de ivartalanító van, tehát ki van pakolva, és... Nem így hívják. Én azt mondom, csak Szabolcsban hívják. Hogy hívják? Kipakolják, kitisztítják. Ivartalanítják. Kirámolták a macsakot. Kiviskárolják. Kiviskárolták, 3 hónaposan kiviskárolták. Lány volt, nem lehet viskárolni. De hogy lehet, hogy van egy kandúr. Az nem lehet? Ki az igazán a macskás? Te értesz a macskákhoz? Van, de ami ilyenkor ugye kijár, te is macskás vagy? Macskás vagy? Persze, Manci, a hátán kapaszkodtam fel a humorista szakmával, amikor megett egyszer a fogsejmet, na mindegy. És Manci, neked kimenős? Tehát van macskajtó, vagy kimegy? Dehogyis nem mehet ki, hát én a Ferencvárosban lakom már régi kisben. Ja, hát ott megeszik. Ott egy kínai büfében megeszik. Semmi, szó sem lehet róla. Viszont egyszer kiesett a másodikról, az volt, hogy szellőztettünk, és így a férjem a napon volt, én a hálószobában, és egyszer csak így annyit hallok, hogy akkor egy redőny leszakad. És mondom, az mi az, ha kimegyek, és az alattunk lévő lakásban le volt húzva a redőny, és hogy a macska kiesett, kiugrott, nem tudom, hogy végig szántotta a körmeivel. De akkor kapaszkodott. Ja, a redőny végig húzta alattatok. Végig húzta alatt a körmét, és kinéztem az erkélyről, és azt láttam, hogy a bokrok között, ott a reketyésben egy ilyen szempártad, ilyen elnézést, szerintem nem otthon vagyok. És így kikiabáltam neki, egy pizsamában voltam, hogy maradj ott! A férjemnek szóltam, hogy tarts szóval! Manci, nyugi, minden lesz, hogy szaladtam ki érte, hoztam be, ő is remegett, mint az állat, de legalább megtanulta. Én is erre gondolom, hogy legalább megtanult, és hát tudod, mi jön ilyenkor. 4 évig vigyáztál erre a rohadt macskára. 4 évig húzogattad a szúnyoghálót, csuktad az ajtót, bárhol mentünk, érted? Egyszer kiszökik, mi van? Tudtam, hogy ez lesz. Megmondtam az elején. Tudtam, hogy egy macskát se lehet rátok bízni. 4 éves tirőlem ezt a rohadt macskát, hogy ne menjen sehova. 4 éve óvom, 4 éve úgy zárom az ajtót, hogy fossása, vagy behúzom gyorsan, hogy ki ne menjen a macska. Egyszer kimegy, vége van. Na. Renoméd nullára íródik. Tudtam, hogy nem egyszer lehet. Egyszer teszem ki a lábam. Ezt se lehet rátok bízni. Hát, fél 4 éve a macskák, egyszer kiszökött. Miért van nálatok csajoknál, hogy ezt így azonnal meg kell torolni? Van egy prekoncepciótok, hogy úgy is elrontjuk. Van így, hanem egyszerűen ez egy emberi tulajdonság. Nem, van, ők gondolják ezt, hogy ahogy feltételezik, hogy a pasi úgyis elrontja egyszer. És ha 10 év után rondod el, akkor is azt mondja, megmondtam. Nem, de 10 év után egyszer. Ilyen, én megvárom, hogy elkezdjen csinálni valamit a férjem, ami látom, hogy fontos neki, és utána kezdem ezt csinálni. Nincs ilyen, hogy valamit el fog rontani. Pusztán, hogy a macska olyan szinten uralkodik az egész család életen, hogy gyakorlatilag tehát, hogy van egy ilyen Maszló piramis, aminek a tetején van a macska, úgyhogy ez így off. De nem, szerintem, hogyha kínozni akarod a párkapcsolatodban lévő egyéb tagokat, akkor azt nem úgy kell csinálni, hogy tudják, hogy mire számítsanak tőle. Tehát, hogy még bizonytalanságban is tartod, ugye? Igen. Azt kell, hogy először ugye felépíted, hogy jó magas ott tudjon leesni. Igen, kibírja. Jó ötlet, szerintem ezt csináld meg, ez jó, ebben van tehetséged. És amikor tudod, hogy Isten igazából mindent beladta, akkor meg így... Kár volt ezzel foglalkozni. Igen, ahogy gondolod. De mint tök elásulkének a macskának. Elmúlt a macska allergiám. Megszerettem a macskákat. Tehát tök sokat köszönhetek. A macska szőre már egyáltalán nem vagyok allergiás. De az, hogy 4 év után, de már fura dolgokat csinált, mert egy pár napja megzabált valami szóvanövényt, attól fosott. Tehát, hogy a macska lehet, hogy kezd demens, van, hogy egy macska demens lesz. A van, de 4 évesen nem. Csak a kiutat keresi a háztartásból. Nem lehet, hogy a macska is menekülne ebből a házból. Próbált egy ilyen ajahúeszka szertartást csinálni a fikuszotokkal. Először meg akart ölni magát a szóvanövény. Nem sikerült, csak fosott. Betépni nem tépett be tőle, tényleg ajahuaszkázott egyet a macska. Most kiszökik és lehúzza az éjszakát. Ez a macska valami nem oké. Erre oda kell figyelni. Menni akar, haver. Ez a macska nem érzi jól magát nálunk. Azt akartam mondani, hogy szerintem hívjátok ki a Petát, aztán beszéljük meg vele, de az én macskám megevett egyszer egy fogsejmet, egy ilyen 40 centiset, és ugye azért, mert nagyon szeretem mentolnak az illatát. Nagyon furcsa gusztusa van a Mancinak, ő szereti az epres joghurtnak a tetejét, azt nagyon tudom lenyalogatni, a nejlonzas kunyalogatás, tehát éjszaka rendszeresen kelek arra, hogy így a semmi vete, csak ilyen tudod,
és mit teszik, mit csinál? A és akkor nylon zacskót nyalogatja, ez neki ilyen, tudod, ilyen ASMR, vagy nem mindegy, tudom. Mindegy, hogy milyen nylon zacskót kell. Keres ennek egyet a lakásba, behozza a hálószobába, és ott nyalogatja. Tudod, ez van idegesítő lehet neked? És így ez porzasztó pokol, és imádja mentol, és megette a ugye fogsájmet, és hát ez elkezdett így belőle távozni, én akkor vettük észre, amikor így behúzhatóvá tűnt a macska. Egy 30 centi fregoli zsinort így kihúztál belőle? Nem szabad meghúzni, mert elvágod, ketté vágod vele a macskát. Hát, ha agyagoztál valaha, akkor tudod, hogy a Damir. És egy 15 centi fogsájm lógott a macska seggéből. És akkor az volt, hogy hát nem 15 centi, először csak egy ilyen gyújtacs. A párod meg is gyújtotta, nézd kanót. Igen, és ugye utána kiderült, hogy ez így ki tudja meg innen, de hogyha meghúzod, akkor nagyon nagy károkat tudsz okozni, ugye? A belévő 20 centivel. Hát igen. Aha. Igen, úgyhogy folyamatosan vissza kellett vágni neki. És az nem, már ugye meggyújtottad? Miért nem meggyújtottad? Mindig leégetted azt a disztet. És mindig visszavágtátok? És jött... Hát az van, hogy el lehet finni, ugye van az állatorvosi verzió, és az 40 ezerért megoldja ezt a szituációt, meg van ez a házi barkács, hogy akkor mindig csak levágod, ami ki van. És akkor nincs, hogy egyszerűen csak, hogy jaj, eltűnt, vissza meg. De milyen, hogy nem 6 méter tevet meg, mert 10 évig vágtátok volna, mint a centitok a tudasságnál. De láttatok már macskát hosszú dolgot tenni? Tudom, hogy a nyelvét nyújtogatja, és oldalt próbálja, hogy az mekkora küzdelem lehet. Azért 30 centi mentolos fog semmit betolni, azért az nem kevés. Nem lehet, hogy egybe tolta be, így össze. Ja, így csinál belőle egy galacsintat. Figyelj, és meddig vágtátok? Másfél évig? Vagy meddig vágtátok a macskának a seggét? Én el is jöttem állatorvoshoz, hogy fizetni is kelljen a tanácsért, úgyhogy hamar kijött 2-3 hét. És a dobozt is megette a végén? Tehát az is benne volt? De az volt, hogy ez a fogsájm, ez ki volt téve a mosdókadó szélére, hogy ez így használatra ki volt téve, ezt most használni fogom, de aztán valaki megzavart, ugye, így ADHD-val, és akkor ezt csak ugye elfelejtettem, hogy fogsájmezni akartam. A macska meg ott állt végig, hogy érdekes kis finomságot látom. De jó illata van. Nagyon jól néz ki ez a 30 centi. Miért dugdossák előlem a szekrénybe? Az mindig finom, amit eldugdosnak. És így, hát ez. És azóta... mentolosat kakil ilyenkor? Abszolút jól leheletem a minden irányban. Tehát a fogkő lejött a macskáról, mentolosat szart két hétig, és ezért 30 centi zsinór kilógott a segéből. Igen, és azt mondom, én bátran javaslom, hogy nyugodtan szagoljátok meg utána, mert sőt, ugye a fogsájmet se kell kidobni, hogy semmi baja. Igen, úgy, csak két centis darabokban van. Igen, a pasit kifőzte forróvízbe, este már ott nézett cincáltat, így nyemagott a fogából, úgyhogy. A műsoros fogsájm. Smórolni kell a mai árak között. Sok műanyagszennyezés, mikroműanyagok, ugye. De akkor túlélte a macska. De akkor jó, akkor nem csak az én macskám ilyen nagyon kamikáze. Nem, és az azért, ja, meg amit nagyon szeret, nem tudom, hogy a hallgatók tapasztalták-e, de az én macskám, a lányom, rá van kapva nagyon durán a olivabogyóra. És hogyha jön bármi étel a házban, ami olivabogyó van, így igen, és látszik lehet, hogy az olasz így felkerekedik benne. Ah, buongiorno! Ki ő, lányod? Lányom, kislányom, ő az első szülöttem, ugye a kis szörgyermekem, és a minden... Na itt a baj, amikor azt gondoljuk, hogy egy állat a gyerekünk. Nem gondoljuk, csak tudod. Így beszélünk róla, annyira szeretnék. Hogy a macska az első szülött, igen. Én még a saját gyerekemben se tudok gyengétlenül, mint amennyire szeretnék. Nem, de hogy nem, csak tudod, ez a fajta szeretete, ez a gyengétség, hogy meghoz, ez így az emberben ezeket így feltüzeli ezeket az anyai ösztönöket, de hát az én macskám az nem egy ilyen gyerektípus, tehát inkább ilyen diktátor. Van anyának is macskája, Mustafa. Maggal szereti az olivabogyót, vagy anélkül? Teljesen minden nekem lerágja a magról. Megvárja, hogy jó legyen. De mondom, nagyon, nagyon gurmi, és nagyon, nagyon szereti a terrort. Olyan, mint én. De macskák általában terrorosak. Én azért szeretem a sajátomat, mert az enyém nem, vagy a miénk az egyáltalán nem. Ez cuki. De akkor most engedjem ki többet? Tehát menjen? Tehát ez egy jel, hogy ő menni akar? De akkor mondta, hogy nem kavarodik el, hazajött, ott volt az ablaknál, tehát ő menni akar? Igen. Macska ajtót vágjatok. De honnan tudom, hogy ő fölkészült a kintlétre? Hát, honnan, hogy visszajött? Kész? Hát de úgy ne lenne kész. Hát visszajött, túlélte, elázott. Nagyon környékfüggő. Igen, meg az igazság, hogy nekem azért voltak már macskáim előtte Nyíregyházen, és hogy azt vettem is, hogy azért rövidebb az élettartam egy olyan macskának, aki kijár. Viszont a kavar berakják egy zsigalásülésével. Vele baj. Hát is, meg ugye, hogy... Jó, de hát ez 6000 négyzetméteres tájvédelmi körzetben mi baj a lehet, ahol a vahány. Na, 2000-esbe lakom engedély nélkül, úgyhogy ezt nem tudtad, ezt nem mondtam. Még nem tudsz rólam dolgozni.
dolgokat. Ja, tényleg, igen. És mi ez a madár? Hát úgy látom, hogy egy szirti sólyom. Egy volt-e az hát, leszette a bali macskája. De neked ilyen eljárós macskája van, kint is, bent is. Tehát kimegy vadászni, de bent lakik. Szétnéz, bandázik, verekszik egyet, visszajön. Olyan, mint a feleséged akkor. Pontosan, teljesen tökéletesen adja ugyanazt az élményt. Igen, csak hát áll, ugye van olyan, hogy a macskát nem engedem be, ezt a békával viszont nem tudom megtenni, ő bejön. Én most azt csináltam, hogy vasárnap direkt kinyitottam megint az ajtót, ott ült a cipőnél, hogy na menjél, na nézd meg, ezt akartad. Kíváncsi voltam, hogy hogy reagál, de megint tetszett neki az ajtónyitás. Tehát nem az volt, tudod, hogy ú, ne éjszaka, eső, hideg, ez neki rossz élményeket említ, hanem megint oda nézett, megint fölállt, megint elindult. Szereti, hát az nem érzi jól magát nálunk. De jól érzi magát, csak kint is akar lenni. Mást is. Van egy kandúrja, lehet tényleg? Lehet, hogy hapsizik. De miért gondoltak rögtön arra, hogy egy nőnek egy kandúra van szüksége ahhoz, hogy kalandokra leeljen az életben? Hát, miért akarna egy női macska szervez megszökni, ha nem azért, hogy... Női macska. Hanem azért nagyon keményen szexeljen, végre egy igazán jót. De hát akkor nagyon durva, amikor a macska szexel, én nem tudom, hogy mint a nyúznák olyan. Úgy, tehát, az fáj neki. Dorombolnak vagy dörömbölnek, ugye? Dörömbölnek inkább. Te hallottad már a macskádat szexelni? Hát, sőt, meg is néztem. Sőt, benne is voltam. Nem, a fiú macska fölmegy a hátára, és megfogja a lány macskának a bőrét. És azért visít. És azért visít, de közben nem élvezi. Azért visít. Te nem tudjátok, hogy miért visítanak a macskák? Ne, szinte... Mert azért, mert a pucuja a macskának, ha már örülök, hogy itt lehetek ebben a műsorban, az a tüskés. Ez a mert tudományos. Tüskés a farka a fiú macskának. Igen, és hogy az a bántja a lány miközben. Tehát, hogy ez egy ilyen, ez egy egyszerre fájdalmas és gyönyörrel teli szituáció, viszont ugye macskák több fiúval is tudnak, hát ugye... Én nem akarom ezt a macskával. Van olyan, hogy egy macskának több fiútól születik gyereke, tehát egy alomba van vegyes. Jó, hogy, igen, hogy úgy lesz terhes, igen, hogy több fiú macskától. Nem akarok teljesen blődöt mondani, de úgy emlékszem, hogy az úgy van, hogy azért szúrós a pucujuk, mert hogy így ezzel felszántják a a hüvelynek a falát, és akkor abban meg tud ülni ott a cucc talán. De lehet, hogy hülyeséget, majd mindjárt rákeresek. Na, ezt majd elmondom a macskának, ezért akarsz kimenni. Ezért akarsz, hogy felszántsák, amíg faladat. Hogy egy tüskés farok belét hatoljon. Ezt akarod, tényleg? Hát akkor úzsgyi. Én közepesen érzem kellemetlenül magam ebben a műsorban, különben egy egészen érdekes új egybelege. Én ezt nem tudtam, én csak azt tudtam, hogy nagyon nyúzzák őket, és borzasztó hangja, amikor bagzanak. De nem tudtam, hogy ez most az öröm hangja, vagy a fájdalom hangja, de én ezt nem akarom a saját macskának. Hát már a bagzás maga is, ugye, tehát amikor hívogatja a cicapucut magához, hogy hello. Az már egy ilyen nagyon durva. Ilyen furcsa, ilyen egy másik tónus, igen, mint amit megszoktál tőle. De ez amúgy azt mondják, hogy amikor a gyerekeit elkezdenek faszizni, ugyanilyen érzés, hogy, tudod, hogy meglátod, hogy ezt először flörtöl tudod a lányod valakivel, és ilyen melkasi szorító érzés. Mi filmsapukat kérnek, pláne igen. Na jó van, jövünk mindjárt gyerekek, és a Tucker Carlson interjúról beszélgetünk egy kicsit szakértővel, jövünk rögtön a hírek után, 2:08. Folytatódik az utánozhatatlan, az egyetlen, az igazi reggeli műsor. Reggeli műsor. Balázsék! 8 óra után vagyunk, pontosan 10 perccel itt vagyunk. Jó reggelt kívánunk mindenkinek. Szevasztok! Hello, drága hallgatók, itt vagyunk. Van egy kis küzdelem a fülessel. Eszter is itt van már velünk. Teljes csatasorban reggeltől. Csak itt az vagyunk. Első nap az iskolában rendes időben. Annyira megnyugodtam, hogy itt hogy lezajlott ez az egész, hogy kicsit még el is pillettem, de most már újra itt vagyok. Ne, ez jó, ma már nyugis nap. A péntek a sűrű volt, itt sajtóval, bejelentéssel, fotósokkal, interjúval, kamerával. Ez ma már egy ilyen nyugis. Pákóval a leghosszabb. Mennyien benyalták, igen. De mondtam, hogy ezek a reggelek ráadásul azért jók, mert nyugi van, csak mi vagyunk, 9-kor szállingoznak a kollégák, tehát ez itt egy ilyen külön műhely. Csöndes, sötét felszor rádió. Fog költözni. Nadrág teljesen felesleges. Teljesen felesleges. Gyere mesztelenül, ahogy érzed. Tehát, hogy... ami kedvedre való. Nagyon elfogadó stáb ez. Ahogy érzed. Na, gyerekek, mi pedig hívjuk már is szakértőnket, mert hogy ugye a Tucker Carlson interjút kértitek sokan, hogy ezzel is foglalkozunk egy kicsit. Ugye az egykori Fox News műsorvezetője, aki már magánzónak mondható, ugye a saját csatornáján és az egykori Twitteren harangozta be, hogy interjút készít Putyinnal, ami azért egy nagy dolog, mert hát a nyugati sajtó ugye az nem nagyon tudott eljutni Vlagyimir Putyinig, és ennek nyilván ugye, hogy Putyin is hangsúlyozta, nagyon örül, hogy végre el tudja mondani a nyugati sajtó előtt, például az amerikaiaknak az ő álláspontját.
és hát Tucker Carlson bejelentkezett, aki össze is hozta Vladimir Putyinnal az interjút. Ugye ő elmondta, hogy azért van erre szükség, hogy a nyugat nem érti ugye az oroszok álláspontját, nem is nagyon kap felületet, de hogy akkor itt most milyen jó, mert a Putyin megmutatja majd, hogy hogy gondolkodik a NATO-ról, az Ukrajnáról, az ukrajnai háborúról, meg egyébként arról a világrendről, amiben nyilván ők is ki akarják venni a részüket. Fent van az interneten már az interjú, meg lehet nézni, van ennek már magyar verziója is, amit meg tudtok nézni, megtaláljátok, hangalámondással leszinkronizálva. Ki a szinkron hang amúgy? Azt nem tudom, de egy Putyin és egy Tucker Carlson beszélget magyarul, megcsinálták. Hevér Gábor kell, én a Hevér Gábor képzelem el. Nem egy Tucker Carlsonra. Igen, de hogy megvan egyébként, és hát már nyilván a nyugati média azt is felkapta, hogy nem a valódi Putyinnal készített Tucker Carlson interjút, hanem a dublőrrel. Igen. Korábbra vártam, mert ugye van három dublőre Putyinnak. Tudom, egyik nálunk lakik. Tényleg? Igen, a bérlők, mindegy. Igen. Aztán ugye hát érdekes állítások vannak, geopolitikai elemzések, történelmi és történetfilozófiai elemzések, ahogy írja itt az Index, és hosszú az interjú, nagyjából 2 óra, de Elon Musk kezdve az ukrajnai háborún keresztül a mesterséges intelligenciáig. Nagyon sok mindent említ benne a Putyin, még azt is egyébként, hogy volt arról szó régebben, hogy Oroszország a NATO tagja legyen, és hogy átverve érzi magát, ugye, hogy hát a NATO mennyire közeledett és közeledik folyamatosan ugye Oroszország felé. Nyilván elemzik azóta már történészek, hogy vannak csúsztatások, de közben van nagyon sok olyan álláspont, hogy sok mindenben Putyinnak is igaza lehet. Érdekes az interjú, egyébként tényleg érdemes megnézni. Egy nyugati újságíró, aki már önálló entitás interjút csinál Vladimir Putyinnal. Igen, ez az önálló entitás is ugye egy ilyen nagy kérdőjelbe van téve, hogy őt kirakták annak idején. Hát attól, de most önálló entitás lett. Így van, kicsit egyoldalúan próbál meg tudósítani a világról többek szerint, és hát amit a legnagyobb negatívumnak rónak föl az interjúra, az az, hogy nincs bekérdezés. Tehát, hogy ez hogy egy, ő megsimogatta a Putyin. Hát egy kicsit ez egy Putyin simogató volt, ahol az elnök urat szabadjára engedjük és hadd szóljon. Ebben a dologban egy csomó olyan kérdés lett volna, amit ebben az esetben szerintem érdemes lett volna föltenni, tehát akár belpolitikai kérdések, kizuhanó oligarchák és egyebek, csak ablakon kérdés. Jó, de felmerted volna tenni ezt a kérdést. Hát csak nem lőnek le, ha élőbe megy az adás. Soha semmi fura dolog nem történt soha. De itt hogy, van vége az interjúnak. Nem tudjuk, hogy hány interjú készült már ezelőtt, csak aztán nem értek haza a pendrive-val. Soha nem, nem került ki. Ott az első fél óra az ugye nagyon izgalmas, egy történelmi fejtegetés, amit egyébként maga ugye a Carlson is próbál megmagyarázni, egy kicsit ilyen dühötten az interjú után, azt láttad? Igen. Hogy csinált egy videó bejelentkezést, hogy ő elsőre nem értette, és ettől ő teljesen ki van, hogy a Putyin miért beszél a gyakorlatilag 1000 éves történelemről, és utána így megmagyarázza saját magának is, hogy ahhoz, hogy most lássuk a konfliktus okát, ugye, az ukrajnai konfliktust, ahhoz ez jó tudni. Na most ezt többször elmondták már azóta nagyon sok okos ember, hogy azért ott abban a fél órás történelmi fejtegetésben nem mindegy úgy van, ahogy a Putyin. Nem minden úgy van, persze megvan a sajátos szemlélet. Önmagában az interjú azért nagyon érdekes, hogy az eddig Putyintól egyébként masszívan elzárkozó nyugati média az most úgy jut el, és úgy jut el 100 millió-200 millió amerikaihoz ez Putyin igaz. És Putyin mondatai, és Putyin részletele, és az oroszok, és a NATO, és Putyin indítékai, ami eddig máshogy, máshogyan, másféleképpen, de minden esetre Putyin kizárásával történt, míg most jön egy amerikai csávó, és elviszi 100 millió amerikainak Putyint, és azt mondja, hogy mindenki úgy értelmezi, hogy akarja, biztos van sok csúsztatás, biztos nem mond minden igazat, de hallhatjátok őt is, amire azért eddig a nyugati sajtóban nem volt lehetőség, hát nyilván a mainstream média feltett kézzel sikoltozva próbálja ellehetetleníteni az interjút. Nyilván nem örülnek neki azért, hogy a Putyin meg tudott szólalni mondjuk egy Tucker Carlsonnak, hát azért tudjuk, hogy az érdekek nem erre vezetnek. Szóval baromi érdekes új helyzetet teremt, hogy egy csávó önmagában egy Fox News-tól kiválva olyan tömegeket mozgat meg, hogy a Fox News-on megnézték 3 millióan, itt meg már megnéznek egy videóját 50-60-70 millió, hogy micsoda ereje lett ennek, akár az egykori Twitternek, vagy Tucker Carlsonnak, akit tényleg 3 millióan néztek a Fox News-on, és most már önállóként. Hát óriási felelősség. Óriási felelősség, igen. Persze, hogy aztán csúsztat, hát hogy milyen ideológiát követsz, hogy kinek az oldalás, hogy jobboldali vagy baloldali vagy liberális, vagy hogy kérdezel, ez már mind megközelítés kérdése, de mégis, hogy egy csávó egyedül így ki tudta nőni magát, azért ez önmagában az szerintem a mainstreamnek nagyon ijesztő is lehet akár.
szempontból igen, ez is érdekes. A másik szerintem, ami, tehát így a perspektíva, amit megmutat, meg az, hogy ahogy a Putyin beszél erről a történelmi igényéről, vagy az Ukrajna területeivel kapcsolatban, hogy... Igen, hogy, ugye, hogy Ukrajna nincs, ugye ez erről tart egy ilyen kis felvezetést. Hogy ezzel, ha más nem, akkor a gondolkodását egy kicsit jobban megértjük a Putyinnak. Tehát, hogy hogy ezt hogyan közelíti meg, hogy honnan jönnek ezek a gondolatok, mert azért ezzel kapcsolatban is sok konteó volt, hogy ezt miért csinálja ezt a szitút. Igen. És, hát de megérted az átvert Oroszországot, az amerikai lódításokat, a NATO csatlakozást, a NATO bővítését, amit ő már sokáig jelzett, hogy ez nem lesz így jó. Tehát, hogy sok-sok érdekesség van benne, szerintem érdemes megnézni. Valahogy így középen hallgatva, hogy ez is egy oldal, ez is egy vélemény. Na mindjárt megkérdezzük Demko Attilát, az MTC geopolitikai műhely vezetőjét, hogy neki mi volt fura vagy éppen szimpatikus. Hello Attila, jó reggel, ciao. Sziasztok, jó reggel. Jó reggel. Ez mindenképpen egy érdekes felvetés, gondolom a ti életetekben is, nem? Egy ilyen Tucker Carlson Putyin interjú, azért ez gondolom nektek is nagy öröm egy ilyet megnézni, meghallgatni és leszűrni, hogy mit akar mondani Putyin. Hát az öröm azért az túlzás, de nagyon érdekes. Érdekes, talán ez a jó szó, igen. Tehát ugye, amit elmondott, azt azért sokszor elmondta már, de így egybe hallottuk az egész sztorit, hogy ő hogy látja akár a történelmet, ugye elkezdte 862-nél, szerintem ott több amerikai megrémült ettől, aztán folytatta egészen ugye egészen a mai napig, hogy ez miért történt az ő sajátos nézetvilága szerint. Van benne igazság is, tehát van benne több olyan dolog, ami valós. Tehát mondjuk, amikor a rakétavédelmi rendszerről beszélt, ugye, amit Oroszország mellé telepítettek Lengyelországba és Romániába, én azt megéltem a honvédelmi minisztériumban, és kérdeztem is magamtól, hogy ez minek. Tényleg minek? Irán ellen? És akkor azért sokan gondolták, hogy nem csak Irán ellen van. Aztán vannak olyan dolgok, ami teljes hablagy. Tehát ez a, hogy az ukrán nép nem létezik, azért az nagyon erős túlzás. Mi volt számodra az, ami akkor először azt mondott, hogy megállja a helyét? Tehát a lengyel-román rakétapajzs, amiről ugye hosszan beszél Putyin, abban te azt mondod, hogy van igazság, vagy hogy az teljesen indokolatlan volt mondjuk, hogy azt oda betelepítették? Erről is beszél, ugye? Mondjuk úgy így, hogy én akkor szakmailag meg nem láttam olyat, aki ezt indokoltnak látta volna Magyarországon. Tehát ezt néztük közelről, még az is felmerült egyébként, hogy a rakétapajzs egy része Magyarországon legyen. Tehát ebből is voltak 2000-es években viták. Én azt nem láttam indokoltnak, hát láttok iráni atomrakétákat, még nincs is atomfegyvere Iránnak, erre hivatkoztak, Irán a mumus. Hát azért Irán nem Európával elfoglalva, még nem az európai NATO szövetségesekkel, hanem Izraellel, meg a Közel-Kelettel. Tehát én nem éreztem ezt jó magyarázatnak, és ugyanígy a 2008-as NATO meghívás se. Ugye ezt az amerikaiak erőltették, a németek, franciák ellene voltak nagyon erősen, és nézzétek meg, mi történt utána, az oroszok lecsapták Grúziát már 2008. augusztusában. Tehát egy nagyon-nagyon rossz döntés volt. Aztán mondom, vannak olyan dolgok, amiket Putyin elmond, amik szerintem egy ilyen saját felépített kis világ, amiben ő el is hiszi, és ez a legveszélyesebb. Tehát ő elhiszi, hogy az ukránokat csak rossz útra vitték a lengyelek, ugye az osztrák-magyar monarchia, ezeket így elmondja, hogy azért egy nemzetfejlődés, egy népszületése nem ilyen. Tehát gyakorlatilag delegitimizálni egy egész népet így, ez nem túl bölcs, de úgy látszik, hogy ezt elhiszi. De most ugye az egy nagyon érdekes dolog, amikor ugye a NATO-ról beszél például, ugye, hogy ő azt állítja, vagy azt mondja, hogy őt az amerikaiak becsapták, mert hogy neki ígérete volt arra, még ugye Bush-t is említi, Clintont említi, hogy vagy akár azt is, hogy bevették volna egykoron az oroszokat a NATO-ba, ez is egy érdekes felvetés, hogy volt erről valamiféle díl, ami aztán megsemmisült, vagy hogy a NATO neki ígéretet tett, hogy nem terjeszkedik Oroszország felé tovább, amit ugye többször megszegtek. Ebben igaza van Putyinnak, vagy lehettek ilyen háttéralkuk, hogy akár, nem tudom, Oroszország a NATO tagja legyen? Felmerült ez korábban? Hát az első az, hogy terjeszkedik-e. Azt Gorbacsovnak mondta állítólag Máltán az öreg Bush, hogy ha jók lesztek, akkor nem terjeszkedik. Tehát ha elengeditek Kelet-Európát, nem megyünk be az űrbe. De nincs erről papír. Tehát érted, egyik mondja, hogy ez volt, a másik mondja, hogy nem. Most kinek higgyünk. A másik az tényleg felvetődött, tehát Putyin felvetette azt, hogy belépnének a NATO-ba. Aztán nyilván, hogyha végig gondoljuk, a két dudás egy csárdában lévő dolog lett volna a vége, tehát nyilván az amerikaiak ezt nem akarták. Nem tudom, hogy az oroszok mennyire komolyan akarták, de hogy Putyin felvetette, ez tény. Nem lett belőle semmi, mint látjuk, hanem inkább azt választották az amerikaiak meg a nyugat,
hogy öt nagy körben ezt a köztes Európát, a Németország és Oroszország közti Európát beveszik a NATO-ba. De az oroszok szerintem elég jól tűrték, még a baltiak esetében is. Akkor gurult el a bogyó, amikor Ukrajnáról meg Grúziáról lett szó. Ugye ez 2008. Akkor kezdett el sikítozni, igen, vagy akkor jelezte Oroszország, hogy ez már egy picit közel van. Hát elindított egy csomó tankot Tbiliszi felé, tehát azért annál egy picit több volt. Tehát egy háború tört ki belőle azonnal, méghozzá a kínai pekingi olimpia alatt. Tehát érdekes, így a sors megismétli magát. Ugye most is olimpia volt Kínában, még most megvárta a végét. Mert gondolom, akkor nehezteltek egy picit a kínaiak, hogy elvitte a sót az orosz invázió. Most ugye Ukrajnával szemben 22-ben megvárta a pekingi, vagy a kínai olimpia végét. De azért ez egy fontos kijelentés volt a Putyintól, hogy ő egyértelműen kijelentett, hogy ő nem akar háborúzni a NATO-val, ugye? Tehát azért ez egy fontos kijelentés, hogy a másik oldalról azért hallunk olyanokat, vagy megjelentek olyan sajtóhírek, hogy a 3-5 éven belül a Oroszország megtámadja valamelyik NATO országot. De ez most azért elég egyértelműen kijelentett, legalábbis nekem úgy tűnt, megnézve az interjút, hogy ő nagyon erősen többször nyomatékosan mondta, hogy nem akar háborúzni NATO országgal, tehát hogy nem akar szembe menni a NATO-val. Hát abban az esetben akar, hogyha olyan támadás éri az országot. Igen, ezt is mondta. Speciális katonai gyakorlatot szeretne. Speciális katonai gyakorlatot, igen. Hát ugye azt is elmondta, hogy az ukránok is támadni akartak, és ők csak visszaütöttek, de ez egy más tészta. Nyilván a NATO sokkal erősebb, tehát azért nem örültek meg az oroszok, tehát még Ukrajnával se tudtak lassan 2 év alatt végezni, tehát a NATO az egy sokkal nagyobb erő. Én ezt elhinném, mert ez a logikus, hogy a NATO-val nem akar háborúzni, ráadásul ott van a nukleáris háború veszélye a NATO-nál. Tehát Putyin azért nem őrült meg, építgeti szépen a kastélyait, új barátnő van, nem hiszem, hogy ebbe az irányba szeretne elmenni, hogy elfüstöl a félvilág, tehát azért nem őrült meg Putyin. Nem őrült meg, nem a 86. dublőrét láttuk, az a Nicole Kidman-i mosoly, az az eredeti Putyin, tehát... De szépen mondtad ezt a Nicole Kidman-i mosolyt. Hát azért láttátok, hogy azért a mimikájával vannak kisebb gondok. Szóval, ja, tehát nem akar őt a NATO-val háborúzni. Ukrajnával se akart igazából, ő úgy akarta megszállni Ukrajnát, hogy nem lesz belőle háború, tehát ott a pénzes zsákokkal mentek 22. februárjában megvenni az ukrán tiszteket, ahogy egyébként 14-ben a Krímbe is gyakorlatilag megvették az ukrán tiszteket, és azért volt vértelen a Krím. Tehát ez szerintem nem egy, tehát az, amit a NATO-ban páran mondanak, hogy itt küszöbön áll a harmadik világháború, és akkor rettegjünk, tehát tudod, ilyen Julian királyosan, hogy mindnek halunk, tehát azért ez nem. Igen. Beszél ugye az északi áramlatról is, amire a Tucker Carlson megkérdezi, hogy akkor miért nem hozza nyilvánosságra a bizonyítékot. Putyin ugye azt mondja, hogy hát nem akarja leleplezni az informátorait, meg hogy milyen erős a propaganda, ami ezzel a híre leszámolná. Nyilván egyértelműen az amerikaiakat jelöli meg, mint az északi áramlat felrobbantóját. De erre mondjuk a Tucker szerintem jót kérdez, hogy akkor ha van bizonyítékod, miért nem hozott fel, hogy miért nem állsz elő vele. Itt egy kicsit vicces a Putyin magyarázat, hogy hát nem fedem fel az informátoraimat. Hát azért ezt többször mondja, hogy nem fedem fel az informátumot, vagy nem mondom el, mert nem akarom kellemetlen helyzetbe hozni mondjuk a Bush-t vagy a Clintont, hát kit érdekel az ma már. Szerintem nincs olyan bizonyíték, 100%-os bizonyíték az oroszoknak, ezt hogy lehet bizonyítani a tenger alatt járó, amit csinálnak, tehát azért nem látnak be a tenger alá. De nyilván abban azért nagyon valószínű, hogy nem robbantották fel a saját vezetékeiket. Az, hogy az amerikaiak voltak, vagy az ukránok, ugye az amerikaiak most kenik az ukránokra a dolgot, tehát a New York Times-ban jelent meg azt, hogy az ukránok voltak, tehát itt folyik a kenegetés. Azért abban biztosak lehetünk, hogy nem az oroszok voltak. Az az alapvetően pozitív kép, amit festett magáról a Putyin, mert ez alapvetően az ugye, hogy azt mondta például, hogy az egyik vezeték az még épp, tehát ő el tudja indítani a cuccot. A B azt mondta, hogy egy nap alatt le lehet zárni ugye az ukrán-orosz konfliktust vagy háborút. Ez számomra azt bizonyítja, hogy ő megpróbál a jó ember tekintet vagy szerepébe föltűnni. Ezek valós állítások, tehát ha most valaki leülne vele és azt mondja, hogy zárjuk le a konfliktust, akkor ő ezt megtenné, szerinted? Hát ő azt gondolja, hogy az amerikaiakkal ő megállapodik, az ukránok pedig haktává vágják magukat. Tehát szerintem ez nem ilyen egyszerű. Azért van egy ukrajna is saját akarattal, és az ukránokkal is meg kéne egyeznie, csak érted, most egyezzünk meg úgy, hogy volt egy 5 szobás lakásod, én most másfél szobát elveszek. És lehet, hogy még a másik
ötből, vagy maradék háromból még kettőt jövőre. Tehát érted, tehát itt azért nem az a feltétel, hogy oké, ukránok, ne lépjetek be a NATO-ba, meg legyetek aranyosak velünk, hanem oké, ukránok, adjátok ide azt a négy megyét, amit részben elfoglaltunk, ami nem annyira jó díl ukrán szemszögből, tehát persze le lehet zárni a háborút, csak milyen áron. És mondom, szerintem az a kép, hogy itt az amerikaiak, mi megállapodunk, és a többiek nem számítanak, például az ukránok, ha ezt gondolja, akkor szerintem téved, mert elég komoly fegyveres tevékenység lesz azokon a területeken a jövőben is. Mert az ukrán de ezzel ugye arra gondolt, hogy az ukránokat azért az amerikaiak pénzelik, szóval ha nem lenne amerikai, meg sajnos európai pénz beleöntés ebbe a háborúba, ez a háború ez lehet, hogy 3 nap alatt véget érne. Ez jogos felvetés? Vagy ugye ezen a mesdjén gondolkodik ő, vagy lamentál, hogy ez a háború azért húzódik el, mert hogy borzasztó pénzeket öntenek bele az amerikaiak? Hát persze, hát nyilván, hogyha nem lenne az Amerika, bár most éppen nincs amerikai segítség, most az európai segítséggel meg a maradékkal harcolnak az ukránok, veszítenek is egyébként az elmúlt hetekben, hónapokban. Persze, lezárulna a háború, abban az értelemben, hogy Ukrajna vereséget szenvedne, de ez nem azt jelenti, hogy az erőszak lezárul egyébként ott, mert egy csomó ukrán nem fogadja el, hogy az Oroszország. Tehát ugye komoly ellenálló mozgalom van Zaporizsia és Herszon megyében, de persze, tehát ilyen értelemben a háború lezárható, hogyha a nyugat kihúzza Ukrajnából, kihúzza a dugót ugye a falból, mert akkor Ukrajnának nincs elég ereje arra, hogy ellenálljon Oroszországnak. Tehát akkor ebben tulajdonképpen igazol a Putyinnak, hogy... Oké, csak az érintett területek viszont Oroszországhoz kerülnének. Hát a ukrán részről ez nem elfogadható. Hogyne, ez is persze. Mert én most csak próbálom az összes témát megkérdezni, abszolút nem akarok állásfoglalni, vagy Putyin mellett kardoskodni. Nyilván agresszor, meg megtámadott egy országot, csak érdekes maga az interjú, meg egy csomó felvetése, hogy most ebben igaza van történelmileg, vagy akár rosszul gondolja. Én ezt egyébként úgy látom, hogy sok mindenben igaza van, mert nem jó dolog a medve orrát pöckölni. És akkor újra megpöckölöd, és akkor újra megpöckölöd, csak a medve átment széttépű üzemmódba a pöckölések után, tehát azt szerintem ez se jó dolog. Én azt gondolom, hogy itt most jó lezárás már nem tud lenni. Ha igaz az, amit mondanak, és szerintem utalt rá Putyin is, hogy 22-ben volt egy lehetőség, hogy nagyjából nagy csatolások nélkül megállapodjanak, hogy ez a Boris Johnson féle epizód, és egyre több adat van arról, hogy itt valami történt azért, akkor az egy nagy elszalasztott lehetőség volt, hogy egy-két hónap után lezárják a háborút. Most ez ilyen lehetőség nincs, amire mindenki azt tudja mondani, hogy oké, rendben van, nem lesz Ukrajna NATO tag, nem lesz EU tag, de azért nagyjából egybe marad. Most már nem lesz ez. Tehát katasztrófa egyébként az Ukrajnának, rettenetes a helyzet, és hát Putyinnak se annyira jó, mert rengeteget beleölt ebbe a háborúba, és olyan fantasztikus kis villái, meg jakt, meg egyebek, ott az egész orosz elitnek, az meg ott áldogál a koddezűrön. Igen, hát ez beleadásra senkinek nem jó, meg 100 000 haltak meg borzasztó. Kidobott pénz is rengeteg belepakolt dollár, milliárd, meg eurómilliárd, aminek semmi foganatja nem lesz, és csak néhányan járnak vele jól. Attila, mennünk kell, nagyon sokáig fogják még ezt az interjút elemezni. Köszi ezt a rövid, gyors áttekintést, érintettük a nagyobb témákat, hosszan lehetne még. Köszi, jó munkát nektek, csáó, köszönjük szépen, köszönjük Demko Attilának, az MCC geopolitikai műhely vezetőjének. Mondom, magyarul megtaláljátok az interjút, érdemes megnézni. Igaza van, nincs igaza, hogy gondolkodik, azért ez mindenféleképpen egy fontos pillanat, hogy a nyugati sajtó egykori kirúgott Fox News-os műsorvezetője leül a Putyinnal. Azért ezt egyszer érdemes megnézni. 8:30 lesz, pontosan 1 perc múlva jövünk mindjárt rögtön a hírek után. Balázsék a Rádió Egyen! 3:49 lesz, pontosan 3 perc múlva jó reggelt kívánunk mindenkinek. A napi nyerteseink a Rapid Randi után felkerültek a radio1.hu/Rapid Randira, és itt, ha valamelyik pár szimpi volt, akkor nyugodtan tudtok szavazni. A fotó is van? Azt nem tudom, látod, ez egy jó kérdés. Mert hogy van. Az arcokra, amik párosulnak ezekhez a teljesítményekhez. Igen, van. Egyébként van fotó is, lehet rájuk szavazni. 100 000 forint értéki szemüveg és napszemüveg vásárlási utalmány van. És szerdán reggel kiderül, ki a nyertes pár. A nyertes pár egyébként akár egyedül, vagy akár együtt megy majd egy wellness hétvégére. Volt, akik helyesek voltak, meg ahol volt kémia. Mondjad egyszer? Én a Zoltánnak szeretném megtudni, hogy ki csinálja a szemöldökét. A természet. Az egészen szabadra. Vagy egészen szabályosra van vágva. Igen, az gyönyörű. Én ilyet még sosem láttam, olyat egyet el lehet érni egyáltalán, de az nagyon durán szép. Igen, de látom, hogy bizakodó
tekintetek. Azok kedves mosolygós emberek. Van. És ki volt ugye a szerdai párunk volt helyes? A keddi volt, Amanda Feri, ott és Kata Dani volt a csütörtök. Tehát a kett csütörtökön éreztük mi az, de ez ne befolyásoljon benneteket. Csak az volt, az a kettő volt az, amire azt mondtuk, hogy ez igen. Igen. Jó, és a Petra Zoltán volt a fiatalabb fiú, kiskutyás igen, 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 igen. Ott hát a kiskutyás hölgy, aki nagyon sok mindent akart, senki nem volt neki nagyjából jó, nagyon szigorú elvárásai voltak, és gyermekei apját akarta azonnal megtalálni. Egy hát rádiós randi keretein belül, igen. Hát nem tudom, hogy mit talál, de ez a szép ez a fiú. Hát ez szép ez a fiú, ez jó kis hétvége lesz szerintem. Igen, igen, igen. Egyébként Zoltán helyes, meg fiatal, de úgy, hogy ott a korra volt a baj, hogy hozzá magasságban találjunk valakit, igen, meg korban. Ez volt még a másik igény. Ja, és lehetőleg már az első randi. Igen, igen, ennyi. De nem voltak nagy elvárások amúgy ezen kívül. Igen, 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 igen. Mennek majd egy Nissan Qashqai-jal, amit megkaptak egy-egy hétre, és egy wellness hétvégére. Egy szingli pár, vagy szingli ember is mehet, meg páros is mehet, egy két éjszakás két főre szóló wellness hétvégére. Félpanzióban. Egy Qashqai-ban eltöltetik két napot a csomagtartóban, bújhattak. És teleengedjük a csomagtartót vízzel, hogy meglegyen a wellness. Igen, félpanzióval egyébként a Hunges Hotel felajánlásával, úgyhogy szavazatok, drága hallgatók. Jó, valaki szimpi volt, vagy úgy gondoljátok, hogy jó, akkor az abszolút. A maradékból, aki nem nyer, belőle köztársasági elnököt választunk. Legyen ez volt. Ha már úgyis már fel van a nevük az arcok. Igen, akkor lehet szavazni. Igen, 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 igen. Hát sűrű hétvégén vagyunk túl, ez egészen biztos. De ma az újrakezdés napja, vagy ma mi van? A hosszú távú tervezés napja van. A legjobb csillagállás, gyerekek. Mondom, hogy jelölünk. Ez a kedvence? Mondom, hogy nem a sikernap? A sikernapot is nagyon szeretjük. De ma a de ma igen, hosszú távú sikernap. Ennek megyünk ma neki. Igen. Ez nem rossz. Az OFAB és a kutyáltak fel reggel. Erről beszéltem. Erről a napról beszéltem. Eltávolító nap a péntek és a sokszorozó nap a szombat. Úgyhogy sok minden lesz. Igen, bár, hogyha a két legutóbbi köztársasági elnökünket megnézzük, akkor nem hosszú távra terveztek. Nem szabad. Ki tudja, mit hozza holnap, érted egyáltalán? Igen, nem szabad elkapkodni. Na gyerekek, hallottátok, mi történik a Monteveresten? Nem! Nem hallottátok? Monteverestes hírem? Azt nagyon szereti, ha nem hallottad még a hírt. Ja, jó, én nem hallottam. Monteveresten... Hegymászás. Tudod, hogy a hegymászók mennek. Igen, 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 tudom, de a Neszmély Emil annyit mesélt a hegymászásról, hogy most már igyekszem kerülni a témát, most már mindent tudok róla. Nekem már a Monparkig elsétálni is hegymászásnak számít, úgyhogy igen, óvatos vagyok. De te merre, te azért edzel valamit, nem? Vagy csinálsz valamit? Ja, sok mindent edzek, igen. Mit csinálsz? Ilyen rugdosódós sportolákat, tehát szeretem, ilyen fitkikre járok. Fitkik? Fitkik, igen. Ilyen boxolós, rugdosós, medicinlabdával büntetős. De téged is rugdosnak? Engem mindig rugdostak. Megkérdeztük. De neki is megrúgnak is. Ütünk, rúgunk, nem, főleg én az Enikőt, ő az edzőm, őt szoktam rúgni, és Enikő kistestű, úgyhogy nagyon óvatosan kell rugdosni. Viszont van neki egy ilyen nagy párna, amit a combja elé tart, és közben lehet visítani. Ezt szoktam csinálni. Ez egy ilyen hangárszerű épületben valósul meg a 11. kerületben, és ott vannak különböző méretű hölgyek és urak, és akkor együtt izzadás, kiabálás, szaladgálás, ütlegelés. Vannak ilyen lélekerősítő kiabálásaitok, mint például kell a test? Nem, és főleg inkább, hagyjál, ilyenek vannak. Ne is akkor! Ha csak az arcomat ne! Igen, ilyenek vannak főleg, de amúgy nagyon, nagyon jó, mert hát olyas, mint a funkcionális edzésnek, meg a boxnak a keveréket, csak elhitette velem az Enikő, hogy nagyon magasra tudok rúgni, ezért minden céges rendezvényen megpróbál megmutatni a többieknek, akik általában kiröhögnek emiatt. Szóval megy. Kicsit így torzította az önképemet, azt kell, hogy mondjam, de igen, nagyon szeretem. De ez a klasszik, tett föl a kezed, és akkor milyen magasra tudok rúgni, és akkor kérdez mindenkit, hogy emelje föl valameddig a kezét, és belerúgsz egyet, hogy ma már nézd meg, eddig megy, 140 centi, 160 nem. centi? Hát az van, hogy ott az edzés, hogy csak rúgni kell, és akkor mindig megdicsérem, milyen szépet rúgtam, és amikor meg iszok, akkor nem kérdés nélkül. Hanem akkor tudod, lesz egy ilyen csend a sok beszélgetés után, és akkor azt csendet szoktam betölteni egy furcsa hencegéssel, amiről kiderül, hogy semmi okom nincsen rá, ismétek ez. És a múltkor pont a Denisnek mondta, figyelj, Denis, amúgy vágod, hogy milyen magasra tudok rúgni? Na mutasd! És mögöttünk állt amúgy a Duha Színháznak az egyik ilyen rendezvényszervezője, aki egy ilyen nagyon csendes lány, és végignézte ezt az egész küzdködésemet, és mondta, hogy jó, hogy erre gondolsz, és így mint egy olló kinyitott a lábait, tudod, hogy így fel, így mondom, jó, akkor ütöttek el. Én nagyon szeretném, ha majd megyünk csapatépítőre, hogy váratlanul két pálinka után fejbe rúgjál. De úgyhogy ne mondjál semmit. Tehát semmit jó, ne mondjál. Állj mögém, és ez csak nagyon durván fejbe rúg. Nyilatkozatot, erre szükségem lesz. Mit történt? Csapatépítő, nem tudom, nem emlékszem. Eszter kétszer fejbe rúgott. Nyolckor nekem végén volt. Ilyen fülcsengés, tudod? Vagy egy olyan kép, hogy így a
combom közé szorítom a fejét a Balázsnak, tudod, egy disznóvágás mellett, ugye az árnyékosban. Vörösödök nagyon durván, és rám szorít az igen. De sikítasz is? Most ügyes vagyok! Sikítasz is, mint Linda? De nincs ilyen nyomorúságos sikításod. Szabó Balázs Máté szerint azért érdekes a sikításom, mert hogy időben rossz helyen van. Tehát az, hogy... Hát előbb sikítasz, aztán rúgsz. Nem, előbb rúgsz. Előbb rúgsz, és aztán nagyon sikítasz. Tehát én már dőlök el balra, és akkor hallom a sikítást. És onnan fogom tudni, hogy fejbe rúgtál. Igen, igen. Hogy egy kicsit félrevezető ez a dolog, viszont azért jó, mert hogyha el kell menekülnöm a helyszínről, akkor nem tudják, mikor történt, ugye? Lehet, hogy ha a sikítás alapján nézzük, akkor sokkal később. Na visszatérve a Monteverestre, hogy extrém sportolókról van szó, és itt az van, hogy nagyon nagy kupit csinálnak a hegyen. Ugye itt már jelzik a serpák is, a falusi közösségek szóvője, a nepáli hatóságok, tehát hogy borzasztó nagy a kupi a Monteveresten, mert hogy hálózsákok, sátrak és mindenféle petpalackok, minden szétszennyezik a hegyet. És ezért hoztak egy rendeletet, hogy ha még a szemetet nem is hozzák le, akkor ezen túl mostantól kezdve a saját ürüléküket az alaptáborba le kell hozni. Ez szerintem nem kihívás, mert ha én lennék, akkor alapban nadrágomban lenne, úgyhogy Na de várjál, de ez hogy néz ki? Tehát, hogy tavasszal elindul a főszezon, te elkezdesz mászni, és viszed magaddal a rendes, klasszik zacskót, amit visznek a kutyások? Úgy van, kaki zacskót viszel magaddal a hegyre? Kaki zacsi, magad alá teríted, ürítesz, visszacsomagol, zsebre tesz, és irány tovább a csúcsra. És irány a csúcsra. Ami azt jelenti, hogy zsebedben nyúlsz délután. A nasiér. De várjál, egy hét a csúcstámadás, két hét a csúcstámadás. Tehát itt nem arról van szó, hogy itt egyszer belekakilsz egy zsákba, itt arról van szó, hogy csak mire az alaptábor, az egyes tábor, kettes, vissza egyes, tehát ott te közlekedsz a hegyen. Itt nem egyszer kakilsz. Nem az van, hogy elkészül a termék, és akkor utána felveszed egy zacskót a kutyások? De ezt mondom, hogy zacsi, és elteszed. És felviszed. Ja, nem te célzol az acsira, hanem... Hát dehogy nem. Folyamat. Ahogy figyelj csak, a kivitelezés az tök mindegy. Tehát, hogy leteszed a cuccot, belerakod, fölveszed az acsit a kezedre, megfogod a saját kakidat, visszahúzod rá, vagy leteríted az acsit, és abba ez tök mindegy. Nézzük a jó oldalát. Ugye az van egyrészt, hogy egy darabig meleg van a zsebedben. Hát mínusz 30 fokon egy ideig nem tudom mennyire van, de mondjuk nézzük meg, egy ideig meleg van. Érted? Egy darabig, mert a veszélye az, amit az Eszter mondott, hogy benyúlsz a délutáni nasidér, és ugye rosszat veszel ki belőle. De szerintem ezt kívülre kötöd. Tehát ezt a hálózsákra, vagy a hátizsákra kötöd. Csak, a hátadon. Na de gondold el, ha csak 20 dekát kakész egyszerre. De egy hegyen vagy, miért nem dobod le a hegyről? Hát de nem dobhatod le. De miért? Hát ki fogja tudni, ki volt az? Egyébként ez jogos. Hogy én láttam, ő volt. Igen. Nem azt mondják, hogy hozd le a PET palackot. Nem azt mondják, hogy hozd le a jogamatracodat. Nem azt mondják, hogy hozd le a hálózsákot. Hozd le, amit kuláztál. Hát ez mi? Te ilyesen elmeállod. Nem, ez acskóba csinálj, mert hogy maga ugye a termék, az ugye hát az alapvetően ugye nem... Ez lebomlik. Mondjuk nem mínusz 30 fokon. Mínusz 30 fokon nem nagyon. A veszélye az, hogy jön a következő hegymászó, és ő havat olvaszt magának a leveséhez. Hát de hát a színek színkódok alapján az azért látom. Hogy is mondjam, hogy oldani ezt a dolgot. Na de elindulsz felfelé, ott lerakod, megjelölöd, és visszafele begyűjtöd, vagy már fölfele is cipeled? Tehát ez teljesen eszement. Miért nem azt hozod le, amit tényszerűen le kéne hoznod? Hát te tele van ugye marad mindenféle maradványa. Miért a kaki ebben a legfontosabb? Ami egyébként még ráadásul környezetbarát is. Miért nem a PET palac, meg a hálózsák, meg a kötelek, meg egy csomó minden? Nem tudunk felhívni valakit ezzel kapcsolatban, ha már ilyen szakértőket bevonjuk ebbe a dologba. Azt mondják, hogy néhány expedíció szervező cég már használt önkéntes alapon ürülékes zsákot, de most már ez kötelező lesz. A szabály betartásának segítségére a közösség egy ideiglenes irodát akar nyitni az Everest alaptáborban, ahol majd adogatják ezeket a kis zacskókat, amiben te tulajdonképpen kénytelen vagy gyűjteni. Képzeld, milyen kupi lehet ott fönt a hegyen, ha már azt mondják, hogy legalább ezt hozzátok le, gyerekek. Igen, borzasztó sok szemét. De nem a kaki a legnagyobb baj. Ott írja a cikki. Sátrak, ruhák, csomagolóanyag, vízforraló, palackok, sörös dobozok, mindenütt szétszórva. Na ezt mondom, hogy itt igen, a legnagyobb baj a kaki. Nem szoktak lomtalanítást tartani? Nincs ilyen fölmennél lomizni? Igen. Hát nem, hát az igazán determináltak, ezt megoldják. De igen, adnám a barkaszt azért, mondta vele ezt, hogy kiszáll belőle. Már tábla, ez az enyém, tényleg. És a nénit leültetik az alaptáborba egy nagy rakás mellé, hogy ez az övé, tudod. De ezt miért nem csinálják? Amúgy azt mondják, hogy az oxigénpalac például nagyon drága, még üresen is, azt hiszem $500 kerül. A másik, amit szerintem egy fontos perspektíva, hogyha mondjuk kicsit rosszul leszel, lepihensz, akkor én is szívesebben feküdnék egy üres vízforraló mellett. Mint egy kaki mellé. Mint a Rákóczi Ferinek a tatábiftek mellett. Hát pedig abban még választani. Na mindegy, igen. Viszont azt meg lehet gyújtani. Szóval nagyon nehéz döntés. Igen, de én csalnék, én azt sem, hogy felmennék, nem csinálnék semmit, lefele nem csinálnék semmit, és az alaptábor fölött kettőt fölkapnék egy zacskóba.
És akkor meg vagy. Uh-huh. Tehát az van ilyen önszerveződő jellege, hogy mindenki másét hozza le, nem cipelem föl, hanem amikor megyek le, kettőt fölkapok, és lejelentem az irodánál, hogy csókolom, itt van. Lemérik meg, mondják, oké, rendben, ez nagyjából megfelel a másfél hetes csúcstámadásnak, mérlegelés, de akkor valakiért legalább összeszeded. Igen, mérlegelés előtte és utána. Igen, lemérnek. De azt mondják, hogy a fertőzés veszély miatt nagyon számít. Tehát, hogy olyan szintű fertőzés van már fönt a hegyen, hogy emiatt kell megtisztítani a hegyet. Mint a serpák, nem tudom, évente hány tonnát hoznak le, valami bődületes a szám, amit ők állandóan az expedíció után ugye lehordanak és romtanítanak. Tehát ezt a serpák és megcsinálják. Mi a serpák csinálják az egészet? Csak mi a serpák kakilnak csak oda? Igen, arra gondolsz? Igen, hogy így akarnak rossz fényt vetni a nyugati turistákra, tudod? Hogy... Direkt összeszarják a hegyet, hogy ne menjünk oda túrázni. De miért nem csinálnak nekik olyan nadrágot, mint az űrhajósoknak van, hogy benn van, aztán majd hazajön. Miért az ilyen kaki gyűjtős? Hát nem, hogy belül legyen egy ilyen cserélhető záróréteg. Én ezt nem tudtam, hogy az űrhajós ruha az kaki gyűjtős. Hát a régen, amikor indult az egész Buzz Lightyear téma, ugye az ott akkor erről szó bele tudták akantani, az megtartott egy ideig. Annyi kicsit az arcodnál, akkor visszajött a szkafanderbe, de nem, abszolút, én úgy tudom, hogy ez így működött, de ugye a cica infókudán lehet, hogy itt is van még ebben. Gondold el, amikor tényleg látod a sort az Everest csúcsámadásra, ott 300-an állnak. Hát ha csak az a 300 ember naponta csak egyet kakil, az naponta 300-ad a kupasz, hogy ott mi lehet fönt valójában tényleg? Tehát értem a kezdeményezést, hát látod, mikor ezek az expedíciók mennek, ilyen 300-as sorokba várják, hogy följussanak a hegyre. Ez bődületes kupi van. Nem tudják ezt megoldani, tehát hogy még itt lent normál körülmények között is problémát jelent a kulturálatlanság, hát odafent ez durva. Bár szerintem az utolsó nap, a csúcstámadás az ugye egy nap. Azt mindig meg kell oldani egy nap alatt, ott már lehet, hogy kibírod, ott nincs kaki. Amikor legmenőbb a csúcson oda kakil, gyerekek, most föl vagyunk, nagyon örülök, most összeszarom magam. Én nem most sosok ideig nagyot. És le valamelyik zászló mellé. Zászlót teszte pedig egy csomagot. Te meg a hátszínben nagyon fasor. Megjöttem! Hát igen, és erre mennyit gondolhat utána, hogy éveken keresztül lefekvéskor, hogy megmásztam Mount Everestet, és még más is történt. Igen. És mi van, a kettő meghal? Tehát akkor kijelölik, hogy figyelj, Józsi. Az övét kivisztül. Az enyémhez ne nyúljatok, vagy az enyémet ti hozzátokra. Igen. Indulás előtt sorsot húzzak, hogy kiét hozza le. Szegény serpák, hogy azért ezek mit szívnak velünk nyugatiakkal, nem? De most gondolj, viszik a cuccunkat, letakarítják a hegyet, összeszedik a kakit, és egyébként tök jó mászók, tehát ők ugye egy népcsoport, akik ott élnek, úgy mennek le fel az Everestre, mint a húzat. Ezeknek mi melója lehet az ilyen elkényeztetett nyugati turistákkal, akik oda mennek, nem tudnak mászni, nincs képzettségük, de van, mit tudom én, 100 000 dollárig, hogy felmenjenek a hegy tetejére. A legtöbb turista az nem képzett hegymászó, becsengeti a 30 millió forintot, és ott akar lenni az Everest tetején. Hogy ezek mit szívhatnak ott velünk, gondolj. El. Mit visznek, mit vállalnak? Mennyit csak röhöghetnek. Valahogy fölrakjanak minket a hegytetőre. Mennyit röhöghetnek? Igen. Biztos, hogy benne, hogy bárki beszél serpául, azért azt így lefordítanám, amikor tudod, így mennek a kis húsos turisták mögött, hogy így... Hogy miket majd, menjél már, te szerencsé, menj, induljál már el. Már felment a vak, a féllábú, a süket, a néma, a féltüdejű, már mindenkit fölcipelnek. Valahogy fölmész. Most így néz ki, mondta Everest? Ez néz ki, hogy ilyen iszonyatosan kupi van. Hát elképesztő. Ez egy szemétterep gyakorlatilag. Ez így néz ki. Konkrétan azt mondja, hogy ezért kell megtisztítani. Itt szokott kinézni a Sziget Fesztivál utolsó nap amúgy. Igen, egy illegális hulladék lerakó, hogy írják itt a cikkben, egészen durva. Tök jó ötlet jött a hallgatótól fölrakni toj-tojt, és akkor van daler, van kaki, kész. Ja, hogy akkor mondjuk alaptáboronként vagy táboronként van két toj-toj. Igen. Vagy egy ember, aki csak egy toj-tojt visz magával. De most szerintem van ilyen kartonpapír WC, láttam a Decathlonba. Vagy akarom mondani. Hogy ez a kartonpapír WC, ez mi? Hát az, hogy összehajtogatsz egy ilyen dobozt, egy kicsit jobban bírja a terhelést. És ja, ráülsz, belekakilsz, és utána viszed az egészet. Igen, igen, vagy megmutathatod a barátaidnak, hogy nézd, milyen a dobozóban. Jó, gyerek, akkor én eljutok az alaptáborba, én elmondom, hogy milyen lehozni. Jó, hozd le a saját. Hozok egyet. Én nagyon szeretnék alaptáborig legalább még egyszer eljutni. Azt ingolunk majd a Balázs helyére valaki. Ja, azt mondjam, mondtam, hogy két hetes annapurat rekingre készülök a jövő héten. Kinézd át a naptáradat. Gondolsz, minek kellett, hogy jöjjél. Nem voltunk ketten, de tudod. Igen, én már nem vagyok a jövő héten. Én Parácsasváron leszek, az is legalább olyan jó. Ott találkozunk. Jövünk mindjárt. 3 percben pontosan 9 óra itt vagyunk rögtön a hírek után. Folytatódik az utánozhatatlan, az egyetlen, az igazi reggeli műsor, Balázsék! 9 óra után 11 perce, jó reggelt kívánunk mindenkinek, itt vagyunk, drága hallgatók. Hello, szevasztok. Jó napokat. Jó napokat. Eszter itt van velünk. Erősítve a női vonalat. Igen, igyekszem erősíteni a női vonalat. Hétvégén elvesztettünk kettőt, úgyhogy kérlek, tartsd a frontot. Súlyban ugyanott vagyunk. Na, szóval, legalábbis a kettő egyszerre. Arra gondoltam különben, hogy vannak-e még lányok? Kell-e még női mosdó a parlamentben?
Ez egy jó kérdés. Hát lassan nem. Ez így, vagy nem is volt eddig sem. Egy labort használtak, hogy megtűrték őket. Igen. Ez egy jó kérdés egyébként. Igen, hogy kell lenni most. Hát sok minden történt hétvégén, ugye nyilván mindenki hallotta, hogy mi történik. Köztársasági elnök nélkül vagyunk jelen pillanatban. Nem igaz, van köztársasági elnökünk, mert ilyenkor ugye a ház elnöknek kell beugrani. Tehát maga Kövér László most a köztársasági elnök asszony. Értve, bocsánat. Igen, jól bevetették. Jó, elmondom, hogyha kineveznétek engem köztársasági elnöknek valami oknál fogva, én a bajszot is tudom hozni, ha nagyon muszáj. Viszont tudom nevezteni, tök oké, és rám mindig számíthatnátok mindenben. Nagyon jó a belső morális iránytűm, főleg, hogyha komoly kérdésekről van szó, nagy Sailor Moon rajongó voltam fiatalkoromban, és ezen kívül nagyon sokat tudok a latin-amerikai sorozatokról. Ez nekem te vagy az egyértelmű jelölt. Tehát, hogy tök jó, meg vagy. Teljesen egyértelmű. Teljesen olyan egyértelmű város jelölt vagy. Egy olyan megyébe jövök, ahol kiflizsgirosz van, tehát ezt alapból ugye meg is tudjuk honosítani, és ez gasztronómiai és egyéb forradalmakat is vállalok. Igen. Csak egy fél percét komolyra fordítva, hogy mindenki nagyon akarja, hogy mi foglalkozunk ezzel ügyel, bár azért fura, mert egyébként közvetlen politikával mi nagyon ritkán foglalkozunk. Hogy ennek a műsornak pont kimondottan nem ez a feladata, meg nem ez a hitvallása, meg nem is ezért ülünk itt. De ami azért közben, ha mondjuk a celebeket, vagy a hírességeket, vagy hazánk nagy megmondó embereinek a véleményezését illeti, azért van egy másik tanulsága is ennek az ügynek. Ez egy személyes észrevétel. Mire gondolsz? Tehát arra gondolok, hogy amikor volt a Janinak meg nekem például ez a Pedrito, ugye emlékeztek? Erre hogy... nehéz nem emlékezni. Igen, erre nehéz nem emlékezni. Nyugodtan mondd el, őszintén a véleményedet, kérem, csak erről még nem beszéltünk. Hogy egy fiktív jelenetben ugye a János mondott valamit egy kisfiúnak. Hogy akkor milyen nagy véleményvezérek, és milyen nagy celebek, és milyen nagy megmondó emberek álltak bele úgy a Jánosba egy fiktív tévéműsor fiktív szereplőjével, egy színész kisfiúval előadott jelenetben, ahol valóban hibáztunk, túlmentünk, és én ezt nem vitatom. De álltak belénk úgy, hogy a meghurcolás környékére sodródott a János. És színész volt és vele együtt én is, persze, nagyon komoly pénzt kapott érte. Hogyne, de hogy abszolút. És mi volt a casting folyamat, amikor felhívtátok a színészt? Egy olyan egy húsos kolumbiai kisfiút kerestünk. Aki nem bánja, hogyha nagyon sokat fognak cikkezni róla egy kelet-európai országban. Ezt nem tudtuk, hogy sokat fognak róla cikkezni. De hogy milyen érdekesen működik azért a közélettől és a politikától való félelem és rettegés, hogy akkor azért nagyon sok, nagyon nagy szólamú véleményvezér, celeb, híresség, a Görögzitától kezdve mindenki tudott abba az ügybe beleállni, hogy megvédjük a gyerekeket, és hogy a gyerekek, és hogy az abúzus, és hogy abuzáltatok, és hogy ez a szerencsétlen gyerek micsoda lelkisérüléseket követett el. És hogy forrongott az internet hazánk celebjeitől, ugye? Na most itt van az egész köztársasági elnök ügy, amiben azért úgy tök-tökösen bátran be lehetne állni, és el lehetne mondani az elmúlt egy-két hétben, hogy én mit gondolok, vagy hogy én ezt hogy látom, vagy hogy a gyerekek, vagy hogy egyáltalán igen, ez milyen szörnyűnek történt, nem tudjuk, hogy ki hibázott, de ezt gondolom, és hogy ez nem történhet meg, és hogy a pedofil bűnözőket egész egyszerűen nem menthetjük föl, és nem adhatunk nekik köztársasági kegyelmet. Mindegy, hogy kinek a hatására írta alá, miért írta alá, ugye ezt a mai napig tulajdonképpen minden sajtóorgánum csak találgatja. És hogy működik az önkontroll, és hogy működik a félelem, és hogy működik az, hogy ebbe az ügybe milyen durván bele tudok állni egy évvel ezelőtt, vagy két évvel ezelőtt, nem? Egy Pedrito ügybe, egy fiktív tévűsor fiktív ügyébe, ahol nem volt valódi gyermekbántalmazás. De most, amikor meg kinyithatnák a szájukat, most, amikor posztolhatnának, most, amikor tökösen odaállhatnának, és elmondhatnák a véleményüket, mélységes, mély hallgatás van. Egy elméletem. Oké, de hogy azért ez nem Jánusz arcú, ez nem kettős, hogy valóban azt gondolom, hogy teszek valamit a gyerekekért. Igen, egy fiktív tévéműsorban megtámadni valakit, hogy tényleg bántott egy gyermeket, nagyon nagy bátorságra van. Most kinyithatnád a szádat, most posztolhattál volna, most már, hogy lemondott, könnyű most már beállni a sorba, és mi is megmondtuk, látom a posztokat, most már mindenki nagyon bátor. 3-5 nappal ezelőtt még senki nem volt ilyen bátor, vagy csak kevesen. Egyszerűen csak elmondják, hogy gyerekek, ez nem fér bele. Ez nem fér bele. Tehát ez itt valóban egy dolog van, az, hogy mondjon le. Senki azon celebek közül még egy fél mondatot sem mert kiírni, posztolni, mondani. Igen, tehát, hogy milyen kettős, milyen furán működő hírességek vannak, akiknek kutya kötelességük lenne most is megszólalni, most is kiállni, most igazán megvédeni a gyerekeket, a gyerekeinket, vagy bárkit, aki pedofil bűnözőt ment föl, vagy ad nekik egyelmet, vagy csak egész egyszerűen más elbánásba részesít. Néma csend. De két éve, egy évvel ezelőtt Jánost vadon meghurcolva döngették a mellüket, hogy mekkora gyermekvédők vagyunk. Ki a valódi gyermekvédő, aki most felmer szólalni és mer mondani két mondatot, vagy aki egy fiktív tévéműsor után lerántja a leplet és vérbe mártott karddal szúrja szív
szíven a lángos. A János, nem a lángos. Szóval, hogy azért ez egy komplex, érdekes dolog, nem? Igen, komplex dolog. Kicsit az, szerintem, hogy az információ hiány sokszor amúgy a legnagyobb meleg ágya ennek a szituációnak, tehát, hogy aki csak a... Tehát, ugye én mai napig nem gondoltam, hogy ez megrendezett jelent, mert annyira kellemetlen volt, amit ott láttam. Köszönöm, tök jó, hogy elmondod, igazabban így is lehet gondolni. Hogy ilyen elemi rossz, nyomortályi rossz érzésem volt tőle. Itt ez a pedofilos ügy meg azért nagyon érdekes szerintem, mert egy csomóan lezártak a politikával kapcsolatban, már nem most, hanem fél éve, éve, több éve, és akkor így beszivárulnak fél infók, és aztán így ilyen féltagadásban vannak, és hát ott vannak a gyávák, ugye, akik meg ugye nem állnak bele egyértelműen negatív, egyértelműen lerendezett ügyekbe sem, mert ugye mindig ezt a politikai relativitást hozzák elő csomó mindennek kapcsolatban, hogy ezért óvatosan foglalnak állást. Hát, pont ez igen, van, hogy de hogy azért itt ez eléggé vegy tiszta ez a szituáció. Igen, szóval, tehát, hogy itt a politikának, hogy ha te amiatt nem állsz bele, mert félsz a politikától, akkor itt nem ebbe kellett volna beleállni, csak és kizárólag, amit a Balázs mondott, a pedofil ügybe. Itt semmi másról nem volt még szó. Igen, az hogy elején. Már ott tartunk, igen, már ebben a szituációban, hogy azon is toporogni kell, hogy most akkor rossz a pedofilia, vagy most ez akkor oké? Nem, csak arra gondolom, hogy elindult egy önkontroll. A pedofilia, csak azt nem tudták, hogy ha ő ezt kiposztolja, akkor annak lesz-e utórezgése, és ettől fél mindenki. De én azt gondolom, hogy csomó esetben egyébként nem lesz, mert ez ilyen ügyben te elmondhatod a véleményedet, mert itt a gyerekekről és a gyerekek védelméről van szó. Itt nem folysz bele fura módon, még csak a pártpolitikában sem, mert azt tudod mondani, hogy én itt a gyerekek miatt szólalok föl. Megteltem, nekem is van gyerekem, érintett vagyok, szülő vagyok, nem valamibe beleokoskodok, amihez nem értek, láss politika, hanem gyereke szülőként azt gondolom, hogy nem illet meg semmiféle kegyelem senki olyat, aki abuzált vagy segített az abuzálás eltitkolásában, pont. Ezt én szülőként leírhatom. De hogy működik az önkontroll, hogy működik a félelem, hogy működik ez a fajta pszichózis, hogy én akkor már elkezdek attól félni, meg jaj, inkább nem nyitom ki a számat. De egy éve még döngetve verem a mellem, és akkor meg milyen bátor vagyok. Szóval, hogy milyen érdekes ez a dolog. De egyébként te mit gondolsz erről a pedig, hogy te azt gondolod, hogy mi ott abuzáltunk egy gyereket? Vagy azt gondolod, csak egy videót láttam, ami valószínűleg nem a résznek, egy része. Az a videó volt összesen. Ennyi, hogy ízi, és most már meg fogom, most mindjárt megnézem szünetbe. Mi nem beszéltünk, hát mi most ismerkedünk tulajdonképpen. Hogy nekem az emlékeim alapján nekem ott volt egy elemi rossz érzésem, azért, mert ott a Jani, ahogy hát ilyen testbeszéde, meg az egész, hogy lezajlott ez a szituáció, és ugye volt ott az ilyen joviális kisfiú, akinek ugye, nem tudom, hogy firtatták azt, hogy kövér, nem ez történt. Minden, igen, és mindenre ő azt mondta csak, hogy sí, señor. Sí, señor. Tehát igen, az igen, alapvető vicc igen, benne idézőjelbe tette, még mielőtt mindenki fölháborodik, hogy ugye van egy magyarul beszélő műsorvezető, egy spanyolul beszélő kisfiúval. Igen, csak a gyerek volt a hiba a poénban. Amúgy nagyon sokszor csinálunk olyan poént, ami rosszul sül el. Bocsánat. Rosszul sül el. Tehát ha ez egy felnőtt, túlsúlyos férfi, igen, akkor abszolút, tök oké. Egy fogatlan, munkanélküli, kicsit büdös, kicsit igénytelen felnőtt férfi, akkor ez az egész nem történik meg, vagy mert ugye más, hát ott van az egész torrente kultúra például, ugye hát a torrentet is mennyire imádják, és stb. Stb. Szóval, ahol egyébként fejemben egy nyomori kisfűt, mert azt akarod innen te a büdös anyádat, és fejbe veri a kisfűt, aki elhajt egy kerekesszékkel, és azon ordítva röhög. És azon senki nem áborodott fel. Igen, viszont ugye ott az van, hogy ugye az ott, tehát a metán belül volt még, tehát az volt, hogy ugye kiegyensúlyozott volt a nyelvi szituáció, és ezt valahogy így, ezt az arányt ezt nem találtátok el. Tehát én értem, mi valóban lett volna túlmentünk. A poén, de szerintem az volt, szerintem azt nem gondoltátok végig, inkább az volt, hogy nem az volt, hogy így, tehát egyszer csak tudod így, sokszor van amúgy a humorba ez, hogy hát ez nagyon jó ötletnek tűnik, aztán pedig megtörténik, és így vajon milyen országokban lehet még letelepedni? És várjál, de akkor tovább megyek ezen, másnap a János elnézést kért, aha, beismerve, hogy túlment a jó labdát, és így van, és túlment. Egyébként aznap este, ha én megnézem ezt a részt, és nekem nem tetszik, én kiírok valamit, akkor az tök oké. De ez az ügy, ez nem egy napig ment, és ezt most nem János védelmében mondom, aha, János másnap bocsánatot kért, és még heteken keresztül gurította mindenki ezt a labdát. Ez? Mert a János lehajolt, tehát az volt, hogy azt mondta, hogy beengedem a kritikát, és ugye ott jött meg gondolom a bátorság egy csomó emberre szintén, hogy akkor az, hogy ja, hogy elismerte, hogy hibázott, hát akkor hagyd mondjam el, hogy én is nagyon így gondolom. Ez az egyik, a másik pedig az, hogy sokszor az van, hogyha az ember bátor humorizálni, akkor utána ez egy nagyobb projektív felület, tehát őket azért könnyebben bántják. Én amikor elkezdtem humoristaként tevékenykedni, nőként, hát az első egy év az arról szólt, hogy mutatom az irányt a konyhába, tudod, hogy mik az én szerepeim, amit elláthatok, meg egy csomó minden, és hogy valószínűleg tartom, azt már látom, Pedrito megjelent a... Ott van Pedrito. Igen, ott van maga az ügy. De igen, hogy azért ez közben megérdekes, nem? Hogy most nagyon, meg micsoda félelem munkálkodik. Azokban a
telebekben. Mert jaj, akkor nem lesz munkám, jaj, akkor nem hívnak ide, jaj, akkor engem is fölgél, jaj, akkor. Holott azt mondta, hogy anya vagyok. Ezt most én kimerem írni, mert ez bosszant vagy bánt annyira, hogy ez megtörténhetett. És hogy már itt is működik az öncenzúra és az önkontroll. És ez alá megnéztem a posztjaikat, néma csönd mindenhol. Nagyon durva. Szóval, hogy azért ez nagyon érdekes maga a rendszer, hogy működik, meg hogy gondolkodnak ők is. Hogy mikor verik a mellüket, de mikor besimulnak bele a környezetbe és hallgatnak mélyen, mert akkor abból azért nem lesz baj. De amikor van egy mondva csinált ügy abban meg, akkor aztán nagyon belállok. És hú, de nagyon gyermekvédő leszek én is hirtelen. Igen, amúgy... Meg anya, meg apa, meg hú, de nagyon. Nagyon érdekes az, hogy itt nagyon sokszor eltorzul az embereknek a morális iránytűje, és nem azért, mert amúgy nem kelt benne elsőre rossz érzést a szituáció, ami történik, hanem egyszerűen ez a szociális függés a attól, hogy a része legyél az egésznek, és nehogy haragudjon rád valaki, vagy hogy nehogy valaki. Mert ugye nálunk most nem az a kultúra van, hogy több ember leülhet egy asztalhoz, aki nem ért egyet dolgokban, hanem az van, hogy ugye mindannyian egyetértünk mindenben, ugye és hogy nem szabad keveredni, nem szabad nem egyetérteni, nem szabad kinyilvánítani a véleményedet. Ha eltér a véleményed, akkor már köztünk nem lehet szeretet, tehát ez is nagyon sokszor veszem észre így társalgásokkor, hogy például amikor ide jöttem, akkor is ugye kaptam ilyen kritikákat, hogy én miért jövök ide, és hogy itt morálisan mekkora különbségek vannak, és én ezt nem is értem, mert hogyha hogy nem morálisan állít... különbség van közted, igen, meg köztünk. Igen. Ja, hogy mi vagyunk a morális fertő, igen, te meg a morálisan felemelkedett. Igen. Orosz irodalmat stand-upoló. Orosz irodalmat stand-upoló, nem tudom kicsoda, mi meg a morális züllött fertő, hogy jössz te ide a pedrítósok közé. Igen, és nyilván, tehát hogy én is ezt mindig elmondom, hogyha nem állnék szóba csak olyan emberek, akik velem értenek egyet, vagy hogy akikkel ugyanolyanok vagyunk, akkor egyrészt nem lenne családom, tehát a házasságomnak annyi lenne, akkor nem lenne, tehát a nukleáris családommal se tartanám a kapcsolatot. Másrészt egy csomó dolgot azért elrontunk, tehát hogy azért én is tudnék mesélni magamról olyan sztorikat, ami nekem nagyon kellemetlen volt az elmúlt években, de ez teljesen más szituáció, mint amikor a pedofiliáról van szó. Tehát, hogy ezt így, hogy az egyik egy rosszul elsütött poén, amiatt elnézést kérsz, és mint tudom, többször elnézést kérsz, azért azt, és így is úgyis viseled a bélyegét ennek még éveken keresztül, mert az emberek nem felejtenek. A másik pedig egy ilyen egyértelműen elítélendő hát bűncselekmény, egy tett, egy bűnpártolás, és a többi, aminek ugye, tehát hogy az fel se kerülhetne az asztalra, és hogy persze. Ez egy teljesen más szitu. Nem fér el egy mérleg nyelven egyébként a kettő, én is azt gondolom. Tehát, na de itt ilyen érdekes, hogy a Cilla megszólalt, igen. Megszólalt mondjuk az Osvágy Zsolti csinált egy videót, megszólalt a Lilu tesója, egy-két segítő lemondott, ugye mondjuk a Gundi, meg a nem tudom, a Tomán Szabina, talán jelezték, hogy ők többet nem. Lacfiános. Igen, de hogy a tavaly vagy tavaly előtt végignézett, hogy 20-30-50 háborgó celeb, aki nagyon bátor volt, az most lapít, mint szaragaszban, ahelyett, hogy csak annyit kéne kiírni, hogy szülő vagyok. Szerintem ez nem fér bele. És nem kell félned semmitől, mert ebben a formában itt te szülőként elmondhatod a véleményedet, mert miért nem mondhatnád el, hogy ez egy morális szempontból nem fér bele. Te is szülő vagy, neked is van gyereked, nem örülsz ennek, sőt nem örülsz a zsigereidben, utálod az egész döntési folyamatot. Talán sose fogunk rálátni, nem is ez a lényeg, hanem hogy erről kiírhatod. És mi történik? Néma csend. Szóval, hogy mennyire eltűnt azért a celebekből is a bátorság, vagy hogy mennyire oda tudnak állni, amikor azt érzik, hogy most oda merek állni, mert sokan odállnak, és nincs baj, és most én is pozitív leszek, hogy belállok a Janiba. De most itt, amikor tökösen el kéne mondani, hogy mit gondolsz, lapítok, mert jaj, mert akkor biztos, akkor nem lesz munkám, meg nem hívnak fellépni, meg akkor nem megyek majd ehhez, vagy ahhoz a csatornához. Holott neked után... csak szülőként kellene leírnod, hogy na itt van az a pont, ez nem fér bele, köszönöm. Ettől lesz munkád, és fognak hívni, mert ezzel most egy ország gondolja így, hogy nem fér bele, és ez nem lehet így. Még csak nem is mész szembe az aktuál politikával úgy, hogy na most akkor nem, most akkor te most itt forradalmat cítasz, és akkor lemészárolnak. Nem erről van szó. Beállsz több millió szülő közé, aki azt mondja, hogy nem fér bele. És még így sem merik megtenni, így sem nyitják ki a szájukat. Senki, tisztelet a néhány kivételnek. De a lemondás után egy pár napon vették a bátorságot. A lemondás után, mert akkor már érzed, hogy valójában persze, nincs tétje, és akkor már mersz mondani. De hogy mi például múlt héten is ugyanúgy beszéltünk, sőt szóba jött, hogy az egyetlen vállalható opció az, hogy valójában le fog mondani. Itt akik írják, hogy ti is beszéltetek róla, azok maximum nem hallották róla, hogy mi beszélünk róla, vagy nem vett át a sajtó. Szóval
én csak ebből a szempontból is vizsgáltam, hogy azért milyen celebeink is milyen bátrak, meg milyen nagy szájhősök tudnak lenni néhány esetben. Aztán mennyire gyávák tulajdonképpen, hát, lapítanak. Azt kell megnézni, hogy ki mi miatt celeb, érted? Mert aki egész életében termékbemutatókat tartott, attól most nem fogom elvárni, hogy ez a hialuronsav nagyon jól megy a kormány nem tudom milyen intézkedéséhez. Nyilván ez nem így működik. Viszont ha egy dolog kiderült a pedrítós videóból a társadalom számára, az az, hogy a Vadon Jani biztos, hogy nem pedofil. Hogy ez 100%. Nézzétek a kis arcát, hogy ez nem így szokott kinézni. Annyira cuki volt a János. Elment, láttam, nagyon gondolkodik el, hogy mondom, János, rendben ki lesz. Ki van találva? Ki van találva? Rendben lesz? Bíz bennem, jó lesz. A többi tudjuk. A többi történelem. A többi történelem. Mondom, képzeld, ha nem kérdezem meg, hogy minden. Rendben lesz, de hogy, és hogy hányan álltak bele szerencsétlenbe, hányan mészárolták le, hányan írtak nagyon sok mindent, hosszú-hosszú Facebook bejegyzéseket. Na, ezek most hallgatnak, mint a sír. Na most úgy lapítanak, mint szarag az alatt. Hol van a bátorság, gyerekek? Hol van az a nagy gyermekvédelem, ami most ott a tollatokba ragadt valahogy, mert féltek, mert lapultok, mert beszariak vagytok. Tavaly nagyon lehetett bátorkodni. Most azért tökösnek kell lenni odaállni. Szóval azért gyomorforgató ez is. Nagyon, azt gondolom, ez egy tök más olvasata, mint ami most zajlik. Persze, ki mondta, miért mondta, miért írta alá, ezt nem tudjuk, nem is ebből az okból akarom, mert nem vagyok okos, hogy ezt átlássam. Ezt meg az most ügyet. Az elején vagyunk még ennek, szerintem nem ismerjük a körülményeket, nem tudjuk, hogy pontosan mi hogyan történt, és szerintem ez most egy azért érdekes szitu, mert most ki fognak derülni dolgok. Tehát, hogy szerintem most nagyobb rálátással leszünk a helyzetre pár napon belül, ahogy azt én érzem. Az már csak hozománya ennek a dolognak. Abszolút, igen, viszont ez egy nagyon jó önismereti pontja szerintem azoknak, akik esetleg gondolkodtak ezen, hogy kirakják, ne rakják ki, hogy ezen már azért nem érdemes gondolkodni. Tehát, hogyha ha ott dudorogtak az Insta story felett, hogy kirakjam, vagy de most akkor ebből bajom lesz, akkor most itt egy visszajelzés, hogy ez nem kérdés, ezt ki kell rakni. Tehát valamikor fel kell szólalni, és nem kell megvárni, hogy valaki eléd lökje az áldozatát, hogy ő elő felvállalja, hanem te is jó. Na de ebből legyen. A szempontból igen, milyen érdekes, hogy már az öncenzúra, meg az egzisztenciális félelme. Aztán valós vagy nem valós, ez persze, aztán persze szerintem ez egy ilyen kognitív diszonancia, hogy fölállítom azt, hogy hát azért nem mondom, mert egyébként ez egy valós félelem, vagyis a valóságot a saját gondolataimnak megfelelően beállítom, hogy felmentsem a saját gyávaságomat. Csak tehát, hogy azért ez egy érdekes dolog. Hogyha már ez benned fölmerül, ugye? Hogy lehet, hogy az lesz a következménye, hogy? Hát de aztán lehet, hogy az is lesz, tehát hogy ezt nem tudom igazából, de hogy sokan emögé bújjanak el, aztán állítják. Meg szerintem a maga a termék, amit ugye sokszor képviselnek, ők sokszor kikötik ugye, hogy mit lehet kommunikálni, mit nem, úgyhogy lehet, hogy egy nagyon híres májkrém márka hagyta volna ott az illetőt, hogyha kiderül, hogy ellene van. Na ez meg már a dominó, ami eldől, hogy ne folj bele. De nagyon egyetértek veled, hogy azért ez most már, ez így szürreális, ez a csend sokszor. Igen, szürreális. Igen, tisztelt azon kevés kivételnek, aki tök-tökösen felszólalt, és vagy csinált egy videót, vagy a TikTokon, vagy valahol. Velük ugye nem fogunk többé találkozni, de ez... örültünk, hogy voltatok, srácok is. Folyatok, hogy mi lehet pályázni helyettetek. Igen, de ehhez képest igen. Szegény János, amit nem tudom, tavaly előtt kapott, azért az egészen megdöbbentő volt. És csak így a párhuzam miatt jutott ez eszembe. De belegondolnak szerinted az emberek, hogy a János attól függetlenül, hogy kifelé nyilván egy nagyon erős, nagyon gyors észjárású fickó, hogy azért amikor vége a műsornak, meg hazamegy az ember, akkor magunkkal szerintem mi, humoros emberek, sokkal kritikusabbak vagyunk. Hát hogy nem? Maga hát János nagyon érzékeny érintett, hogy ennyien bántják, és hogy nem állnak ki mellette. Hát is, meg ugye senki nem tudja magát úgy bántani, mint az, akinek van ez a kritikus szemlélete a világgal kapcsolatban. Persze. És hogy akár... Nem gondolkoznak ezen, ha mészárolni kell, mennek mészárolnak. Igen, a vérfürdőt igen. Imádják a legjobban. Úgyhogy készülj, te is sokszor célkeresztben leszel. És majd előre is lökünk. Én most már magam előtt foglak pajsként tartani, elbújok mögét, és azt mondom, ez az Eszter ötlete volt. Jövő mindjárt a hírek után 9:30 pontosan. 3:40 lesz pontosan, 5 perc múlva jó reggelt kívánunk mindenkinek, időjárásunk Ferenc. 15 fok eső. Köszönjük szépen. Az időjárás jelentés támogatója a Szent Györgyi Albert C-vitamin gyártója, a Goodwill Pharma. Hosszú távú sikernap, gyerekek, csak mondom. Ez az. Na, így megyünk neki a hétfőnek, hosszú távú sikernap. A hétvég eltávolító nap volt.
Csak van. Ugye, csak van, csak van azért a kínai asztrológiában valami. Sokszorozó nap a szombat, balansz nap, eltávolító nap a péntek, és egy hosszú távú sikernappal fordulunk rá akkor Rácska Eszter jelölésére. Köszönöm, van egy kis elektromos dióda a székemben. Mostantól, hogyha rosszat mondok, kapom a kis elemítést. Ha hatodszorra megrázted föl a kezed, jó, akkor szólok, hogy vegyék lejjebb az áram erősséget. Elkezdtem élvezni, nem olyan rossz, hogy még nem mondtuk, hogy vannak ilyen jelek, hogy először csak a széket kezd rázni, aztán a kocsi ülésem, aztán rácsítasz majd egy zebrám, és jön egy lesötétített autó is előtt. Az lesz már a vége. Onnan már jobb. Jó, ne, teljesen oké. Mondom, hogy nyire egyenlőtte fel, srác, oké, mindent láttam már. Igen. Na, itt vagyunk, és mutatjuk, hogy mivel foglalkoztunk ma reggel. Megnéztük a Putin-Tucker Carlson interjút. Hát gyerekek, hosszan lehetne elemezni, de köszönjük szépen a hozzászólóknak. Ma már putyinisták és trumpisták is voltunk. Fölhívtuk Demko Attilát, az MCC geopolitikai műhely vezetőjét, csak egy kicsit finoman egy-két dolgot elemezzen, tehát egy másfél-két órás interjú is lehetne. Akár ugye Tucker Carlson interjút csinált Putyinnal, és egy beteg hírrel indítottuk a ma reggelt. Körhinták lovai ellen tiltakoznak a holland állatvédők, hogy inkább szivárványon lovagoljanak a gyerekek. Hát igen, szóval hogy itt szép új ez a világ. Erről is beszélgettünk egy picit ma reggel. Balázsék legjobb pillanatai a Rádió Egyen. Mi volt számodra az, ami akkor először azt mondott, hogy megállja a helyét? Tehát a lengyel-román rakétapajzs, amiről ugye hosszan beszél Putyin, abban te azt mondod, hogy van igazság? Vagy hogy az teljesen indokolatlan volt mondjuk, hogy azt oda betelepítették? Erről is beszél, ugye? Mondjuk úgy így, hogy én akkor szakmailag meg nem láttam olyat, aki ezt indokoltnak látta volna Magyarországon. Tehát ezt néztük közelről, még az is felmerült egyébként, hogy a rakétapajzs egy része Magyarországon legyen. Tehát ebből is voltak 2000-es években viták. Én azt nem láttam indokoltnak, hát láttok iráni atomrakétákat, még nincs is atomfegyvere Iránnak, erre hivatkoztak Irán a mumus. Hát azért Irán nem Európával elfoglalva, meg nem az európai NATO szövetségesekkel, hanem Izraellel, meg a Közel-Kelettel. Tehát én nem éreztem ezt jó magyarázatnak, és ugyanígy a 2008-as NATO meghívás se. Ugye ezt az amerikaiak erőltették, a németek, franciák ellene voltak nagyon erősen, és nézzétek meg, mi történt utána, az oroszok lecsapták Grúziát már 2008. augusztusában. Tehát egy nagyon-nagyon rossz döntés volt. Aztán mondom, vannak olyan dolgok, amiket Putyin elmond, amik szerintem egy ilyen saját felépített kis világ, amiben ő el is hiszi, és ez a legveszélyesebb. Tehát ő elhiszi, hogy az ukránokat csak rossz útra vitték a lengyelek, ugye az osztrák-magyar monarchia, ezeket így elmondja. Tehát azért egy nemzetfejlődés, egy népszületése nem ilyen. Tehát gyakorlatilag delegitimizálni egy egész népet így, ez nem túl bölcs, de úgy látszik, hogy ezt elhiszi. Na most ugye ez egy nagyon érdekes dolog, amikor ugye ő a NATO-ról beszél például, ugye, hogy ő azt állítja, vagy azt mondja, hogy őt az amerikaiak becsapták, mert hogy neki ígérete volt arra, még ugye Bush-t is említi, Clintont említi, hogy vagy akár azt is, hogy bevették volna egykoron az oroszokat a NATO-ba, ez is egy érdekes felvetés, hogy volt erről valamiféle díl, ami aztán megsemmisült, vagy hogy a NATO neki ígéretet tett, hogy nem terjeszkedik Oroszország felé tovább, amit ugye többször megszegtek. Ebben igaza van Putyinnak? Vagy lehettek ilyen háttéralkuk, hogy akár, nem tudom, Oroszország a NATO tagja legyen? Felmerült ez korábban? Hát az első az, hogy terjeszkedik-e. Azt Gorbacsovnak mondta állítólag Máltán az öreg Bush, hogy ha jók lesztek, akkor nem terjeszkedik. Tehát ha elengeditek Kelet-Európát, nem megyünk be az űrbe. De nincs erről papír. Tehát érted, egyik mondja, hogy ez volt, a másik mondja, hogy nem. Most kinek higgyünk. A másik az tényleg felvetődött, tehát Putyin felvetette azt, hogy belépnének a NATO-ba. Aztán nyilván, hogyha végig gondoljuk, a két dudás egy csárdában lévő dolog lett volna a vége, tehát nyilván az amerikaiak ezt nem akarták. Nem tudom, hogy az oroszok mennyire komolyan akarták, de hogy Putyin felvetette, ez tény. Nem lett belőle semmi, mint látjuk, hanem inkább azt választották az amerikaiak, meg a nyugat, hogy öt nagy körben ezt a köztes Európát, a Németország és Oroszország közti Európát beveszik a NATO-ba. De az oroszok szerintem elég jól tűrték, még a baltiak esetében is. Akkor gurult el a bogyó, amikor Ukrajnáról meg Grúziáról lett szó. Ugye ez 2008. Háború tört ki belőle azonnal, méghozzá a kínai pekingi olimpia alatt. Igen. Beszél ugye az északi áramlatról is, amire a Tucker Carlson megkérdezi, hogy akkor miért nem hozza nyilvánosságra bizonyítékot. Putyin ugye azt mondja, hogy hát nem akarja leleplezni az informátorait, meg hogy milyen erős a propaganda, ami ezzel a híre leszámolná. Nyilván egyértelműen az amerikaiakat jelöli meg. Hát azért ezt többször mondja, hogy nem fedem fel az informátémat, meg nem mondom el, mert nem akarom kellemetlen helyzetbe hozni mondjuk a Bush-t vagy a Clintont. Hát
kit érdekel, az ma már. Szerintem nincs olyan bizonyíték, 100%-os bizonyíték az oroszoknak, ezt hogy lehet bizonyítani a tenger alatt járó, amit csinálnak, tehát azért nem látnak be a tenger alá. De nyilván abban az azért nagyon valószínű, hogy nem robbantották fel a saját vezetékeiket. Az, hogy az amerikaiak voltak, vagy az ukránok, ugye az amerikaiak most kenik az ukránokra a dolgot, tehát a New York Times-ban jelent meg azt, hogy az ukránok voltak, tehát itt folyik a kenegetés, azért abban biztosak lehetünk, hogy nem az oroszok voltak. Azt mondják, az állatokat, autókat, repülőgépeket, űrhajókat most fogjátok megérteni, buldózereket, vagy akár hullócsillagokat, szivárványokat, vagy seprüket helyezzenek ki, és azon lovagoljanak, és ja, azon lovagoljanak a gyerekek. Minden fúj a szél, a szivárvány. Azt mondja a Vidámpark vezetés, hogy érdekesnek és megfontolandónak találta az ötletet, és fontosnak nevezte az állatok jogai a tevékenykedő szervezetek munkáját. Nem zárták ki a párbeszédet, és az sem, hogy a jövőben változtatásokat hajtsanak végre a játékokon. Egészen elvetemült. Hollandia legrégebbi körhintája egyébként 1865-ből származik, 16 lóval, 2 szánnal, egy tyúkkal és egy oroszlánnal. Szóval gyerekek! A tyúkról miért nem beszélnek? Tehát akkor tulajdonképpen a többi állatot is ki kell venni. Tehát akkor a körhintán nem lehet tyúk, nem lehet ló, nem lehet csacsi, nem lehet kecske, tehát semmi. Ezek szerint egy állatvédő szerint, ha én felülök a lóra és emek lovagolnak, akkor én állatot kínzok. Így van. Tehát annyi értelmes dolgot csinálhatna, annyi fronton lehetne az állatokat megmenteni, tényleg tenni értük, vagy felvetni ötleteket, de tényleg a körhintán való faló a legnagyobb dolog, amit az állatokért tudunk tenni? Majd egy gyerek ott fölül a lóra, akkor azt gondolja, hogy egyébként meg, nem tudom, a lovaglástól te kihasználod az állatokat, normálisak. Hol tartunk? És a Vidámpark nem azt mondja, hogy tök hülyék vagytok, hagyjatok már békén. Hanem úgy 200 éves a körhintek. Az ötletet, na, azt mondja, igen, ez egy nagyon jó tanács, tényleg megfontoljuk akkor. Köszönjük szépen, ezen elgondolkozunk. Ezen még eddig nem gondolkoztunk, hogy lecseréljük a körhintát szivárványra. Én látom a összeesküvést a szituáció mögött. Most na, van valahol egy csapat ilyen telivér, ahol egy istállóban találkoztak, és szeretem, amikor egy terv sikerül. Jó ötlet volt, Géza, szerintem is jó ötlet volt. És így ennyi, csak át kell tolni az első embercsoporton, már túl vannak rajta, és hamarosan itt fognak majd lakni velünk. A mi kis vidámparkunkra talán még emlékeztek. Ott a régi budapesti vidámparkra, ott ugye az egyik ikonikus sztori, ami meg is maradt, az pontosan ez a körhinta. Nálunk is, az is egy több mint 100 éves. Jó, hogy azt meghagyták, azt nem bontották el. Az megvan a mai napig. Kérdezem én, hogy aki ez elmúlt több mint 100 évben ült azon a körhintán, hogyha valaki állatkínzó lett emiatt, akkor az írjon már nekünk, legyen kedves. Érted? Hogy nincs ilyen, hogy azért, mert te egy körhintán lovon ülsz, attól te majd nem leszel állatvédő. Én arra is emlékszem, hogy mire gondoltam a körhintán, amikor rajta ültem. Hogy végre álljon már meg. Végre tegyenek hogy már hányjak le. Egyrészt, másrészt pedig az, hogy anyám, hol van? Anya, nincs itt. Ja, ott van. Nincs itt. Hol van? Most hol van? Igen, megint itt van. Oké. Itt van, nincs itt. Félek, jaj de jó, Igen, konkrétan. De a körhinta gyerekként tényleg ilyen. Tessék, mentőkutya, rendőrkutya, állatkínzás? Használjuk az állatot? Hát segít nekünk? Keresőkutya, mentőkutya. Mi az állatkínzás? Vagy akkor a kutyát használom? A kutyát látom romok között sétnek, a PETA-nak ezzel is baja lesz, hogy a kutyák ne dolgozzanak. A kutyák ne keressenek embert, a kutyák ne mentsenek meg minket földrengés után, mert a kutya attól szenved. Mi a különbség, hogyha lovon ülök, vagy ha mentőkutyát használok? Tessék, vakvezető kutya, tessék. Tehát ilyen alapon mindenhol, ahol állattal kapcsolat betilthatná a PETA. Egy normális ember nem lesz, aki felsz, és azt mondja, álljatok meg, ne legyetek ennyire hülyék. Mentsetek delfineket, karcárnyokat, bármit, de nem adjuk a hinta, nem adjuk a körhintát, nem adjuk a falovakat. Nem vehetitek el tőlünk. Tényleg nagyon durva. Balázsék a Rádió Egyen. 9:40 lesz, pontosan 4 perc múlva jó reggelt kívánunk mindenkinek, hívjuk ez a nap hallgatóját a formában, is. Nem igaz, de ne foglalkozzatok. Mit mondtam? 9:40 lesz, 4 perc múlva múlt, de ja, tök mindegy. Csak 4 percet tévedtem. Ne legyél hülye, órát ne igazíts Balázshoz. De bocsánat, valamikor órákat tévedek, az képest a 4 perc. Felhívunk valaki? Hívjuk a nap hallgatóját. Balázsék. Igen! Így jár az ajándékcsomag, ha mondja, hogy Balázsék. Mik vannak, és mondja. Mindent értek. Tök spontán. Hogy hívnak? Hello. Hello, szia, Attila vagyok. Attila, hello. Annyit írtál nekünk a Monteverest híre kapcsolódva, vagy ami Monteveresten történik, az a Monteveresten is marad. És ez nagyon szép igazsága a kakis hírünknek. Igen, hol hallgatsz minket? Úton vagy, ahogy hallom. Hát úton vagyok, igen. Most Visegrádon vagyok, éppen dolgozom. Visegrádon dolgozol. Szép hely.
szeretjük. Ha, nézed a várat. Nézed a várat, ha látod. Igen. Ja. Figyelj, van egy plusz nyereményed, megmutatjuk neked ezt is. Gratulálunk. Az önnyereménye egy Livsane vitamin csomag a Benu Magyarország ZRT jóvoltából. Bármit is nyertél, ez jól hangzik. Tökéletes. Na meg a dicsőség. Na az a fontos ebben, meg a Balázsékos ajándékcsomag, öcsém. Az is van. Az is van. Nagyon köszönöm szépen. Küldjük. Jó, ciao. Jó. Adios. Hello, hello, hello. Hello, hello. Tartalmas beszélgetések a műsor végére. Ezt szeretem, tudod, ha csak bemondja, hogy Balázsék, akkor kap egy ajándékcsomót, ha csak fölveszi, hogy haló tessék, akkor viszont nincsen semmi. Általában megszokták bánni. Ez egy kegyetlen műfaj. Igen. Igen. Nem kéne most kiegészíteni az ajándékcsomagot valami személyes üzenettel is? Egy szteres valami kis. Hozzék, arra gondolom, hogy behoznék egy ilyen hozzátok azt agyagozó állomást, és akkor készíthetnétek ilyen saját köcsögöt. Egyéb köcsögöt. Jaj, de cuki vagy. Igen. Minden nagyon nap jó. Agyagozol egyet a naphallgatójának. Ezt holnap már el fogod vetni ezt az ötletet. Igen, így az arcomat nyomnám bele, meg különböző testrészeimet igény szerint. Igen. Gyerekek, jövünk holnap. Jössz holnap? Jövök holnap. Ez biztató. Igen, jó. Akkor jövök. Akkor, hogy hát ha engedik, hogy ha még működni fog a kártyám, ha belépteti, az szuper lesz. Ezt nem tudjuk. Igen. Szóval az, ezt sokan kérdeztétek, de hogy akkor fog tudni jönni, amikor nem lépek fel este. És jó. Akkor igyekszem nagyon sokat jönni, hogy fájjon nektek is. Puszi. Holnap jövünk 6 órakor. Sziasztok. Ciao, ciao. Hello, hello. Na, ennyi volt mára. Holnap reggel 6-tól ismét élőben Balázsék. De nem állunk meg. Addig is jönnek az igazi mai slágerek. Igazi mai slágerek.